Szóval, ugye folytatom a történetet, hogy ott tartottunk az Inutasinó résznél, de az a hülye kamara nem vette föl a tannapi mondatomat, vagy amit elkezdtem magyarázni, szóval csak a mikrofonon vette föl, szóval lehet, hogy csak hangot fogtok hallgatni és képet nem a videónál, szóval bocsánat, nem láttam, hogy nem vette föl, szóval lehet, hogy csak hangfelvételt fogtok hallani valahol. Szóval azt akartam mondani még, hogy ugye mondtam, hogy ja igen, hogy Narasoma kinézetéhez akartam még annyit hozzászólni, hogy ugye fekete hosszú haja van, ideig ér a csípőjéig, szóval ilyen nagyon sűrű és fekete szép haja van, szóval mindig kócosan néz ki, vagy ilyen bozontos feje van. Szóval, mivel, ja, és gyönyörű kék tengerkék szeme, ami csak akkor fog előjönni, mikor jó. Vagyis mikor újra pozitív énje elő fog jönni, akkor jön elő a gyönyörű kék szeme, mikor meg a magatív énjévé változik, akkor meg a fekete alapon ilyen nagyon világító piros szeme van, akkor a magatív énje, mikor meg teljesen elborul az agya, akkor csak egy fekete szeme van simán. Szóval akkor az a piros alap eltűnik, vagy az a izé, szóval akkor teljesen fekete a szeme. Szóval Narasomának nem ilyen szája van, vagyis neki ilyen nem szokott rúst viselni, meg nem is szereti. Festeni szokta magát. Ilyen piros szája lesz, vagyis ilyen nagyon ilyen szexi kinézete lesz. És ugye mondtam, hogy ugye nagyon jól tud rátőzködni, szóval lesz olyan is, amikor Nara nem akarja, hogy lássák, vagyis nem akarja látni, nem akarja, hogy felismerjék, és az ellensége és a király is, mikor még él a király, szóval nagyon jó el tudja magát változtatni fiússá, vagyis fiús is lesz. Szóval nagyon jó fiú, akkor úgy mondom. De igazából külsejét tudja majd megváltoztatni fiússá, meg a hangját eltorzítani, meg ilyesmi. De igen, és a hajához hozzá akartam még mondani, hogy külsőséghez tartozik, hogy a haját is ugye ilyen csak medérokat tesz bele, szóval nem szokta ilyen eszrémen változtatni a haját, levágni se szokta, mert ha levágják a haját kicsire vagy bármekkorára, azonnal visszanől, szóval lesz ilyen hajképességei is, szóval ilyen végtelen hosszúra is meg tudja növeszteni a haját. Szóval ott azt levágják a haját, vagy lebrotvalják, vagy bármi ilyesmi történik a hajával, akkor azonnal visszanől neki. Szóval nem lehet levágni se a haját, de nem is engedi, mert szegényt mindig a hajánál fogva szeretik így megtámadni és megtépkedni, szóval a hajáért nagyon dühös, ott piszkálják, és bármit csinálnak vele. Szóval így is nehezen tartja rendbe, de nagyon figyel a külsejére, szóval a külsejét azt mindig rendbe tartja Narasoma. Szóval igazából ott is, amikor kirándulgat, meg ilyesmi, akkor is ugye ilyen tóba fürdik, ilyen vízeséseknél, szóval ő ügyel az ilyen tisztálkodásra, meg az ilyesmi. Csak azért harcol, meg véres, meg büdös, meg leizzad, meg ilyesmi, akkor csak fürdik. Szóval leveszi azokat a fáslökötéseket, mert neki ismeri az alsó neműt, mert ott is hordtak az ő világába. Csak ahhoz van szokva, hogy az a fásnyikötés és a lent is így a
combjáig, vagyis így a segge nincs kint, de így körbe van tekerve ott is, ilyen fáslival. Szóval igazából Nara nem is szereti mutogatni magát, vagyis úgy, hogy ilyen kihívó ruhákat nem vesz fel, oda nem muszáj, mert náluk egy nő nem mutogassa magát, vagyis úgy nem mutogassa magát, hogy a csöcsét nem mutogassa, és a seggét is ezt szereti mutogatni. Narának ez a értékrendjébe kívül esik az a maga mutogatás, vagy hogy mondjam, még a sztáréletben is nem fogja mutogatni magát, vagyis ilyen nagyon ruhákat fölvenni, mert náluk ez nem volt szokás, hogy a nők mutogatták magukat. Meg ugye Nara az, mondtam, hogy az elején tiszta pozitív énje lesz, vagyis a jó énje a pozitív énje, és majd mikor történnek ezek a csúnya dolgok vele, akkor vált át a negatív ényévé, vagyis szép lassan a negatív énje lesz, és eltűnik a pozitív énje, és minden pozitív személyiség, akkor úgy mondom. És akkor már átveszi az uralmat a negatív énje, és a negatív énhez a minden rossz személyiség jellemző is. Szóval Narának majd csak időnként fog visszatérni a pozitív énje. Szóval Narával igazából csak majd annyit kell csinálni, hogy megint Nara legyen, vagy a régi önmaga, hogy foglalkozni kell vele, mert elhanyagolták és nem foglalkoztak vele, mert mindenki a külsőséget látta, hogy milyen erős karakter, meg stb. Amit elmondtam, szóval nem foglalkozik vele senki a belső énjével, úgymondván. Szóval Nara az, ugye mondtam, hogy nem egy elkenyeztetett picsa, másként, szóval mindig értékeli, amit tesznek érte, és kap. Szóval úgy mondván, hogy a jót, persze a jót fogja értékelni, nem a rosszat, mert a családját is nagyon tisztelni fogja ugye az elején, de mikor a család is ilyen kibaszik vele úgymondván nagyon csúnyán, akkor Nara már nem fogja tisztelni, mert úgy van Nara a személyisége, hogy amit ugye kap, az viszonyozza mindig, amit jót kap, az viszonyozza mindig, ugye szívességet, ajándékot, meg ilyesmi. Szóval soha nem volt elégedetlen, akkor úgy mondom. Szóval soha nem akar többet, úgy mondván, ő mindig elégedett volt, amit kapott. Szóval néha igaz, muci karakter, de az nagyon ritkán van. Szóval igazából csak, hogy mondjam, Lunával és az ilyen közelálló személyiségek, nagyon ilyen szoros kapcsolatban lévő emberkékkel ossza meg az ilyen dolgait, ugye a kaját, meg ilyesmi, de az ilyen nem közös ember, vagyis akivel nem áll közel a szívéhez az lény, vagy ember, vagy bármilyen lény, akkor abban nem fog osztozkodni semmi pénzért, akkor szokott muci lenni. Szóval Nara már úgy mondván, hogy ugye mondani akartam még, hogy Nara ugye majd tudni fog varni magának ruhát, meg ilyesmi. Persze, hogy páncélokat is tud csinálni, meg a páncélokat is tud csinálni, meg kardokat, akkor már persze, hogy tud magának csinálni saját ruhát, meg ilyesmi. Persze, hogy mikor ott él a saját világába, akkor lopja az anyagot, meg az ilyesmi dolgokat, mikor már az elhagyatott házba kerül és utcára kerül, akkor ugye mindent lop magának, mert muszáj rákényszerül, pedig ez az értékrendjének kívül esik,
ezek a dolgok. Ez a ilyesmik. Mert ő egy nagyon becsületes karakter. Ezért mondom, hogy ha őt is tisztelik, akkor ő Narasoma másokat is ugyanúgy tisztel. De aki csak nem tiszteli és gonoszkodik vele, meg ilyesmi, az Narasoma az megint ugyanilyen lesz vele, hogy nem fogja tisztelni, hanem igazából bántani fogja, és nem fog vele szimpatizálni, vagy hogy mondjam. Szóval nem lesz barátságos. Szóval, meg ugye mondtam, hogy Narasoma ugye varja magának majd a ruhákat. Szóval majd olyan, szóval jó lesz az is, hogyha majd tud varni, mert hogyha valami komoly sabe lesz, meg ilyesmi, akkor saját magának össze tudja varni, meg elégetni, meg ilyesmi. Szóval ilyen már akkor is jól tudja kezelni az ilyen nagyon halálos sebeket, amiket kap harcok során. De az a jó, hogy ugye mindig sikerül neki meglépni, vagy így az ellenségtől, szóval azért mondom, hogy lesz ilyen közeli halál élménye, de mindig meglép, úgy mondván, az ellenségtől, mert nagyon jól össze tudja majd zavarni. Szóval igazából igen, és ugye még mondani akartam azt a kardhoz, a Futmeshun, hogyha jól mondom a nevét, hogy ugye az a kard csak Narával nagyon összekapcsolódik, szóval csak Nara fogja érteni, amit beszél, mert így agyba beszélnek így egymással, szóval így hangot nem ad ki az a kard, majd később fog így elkezdeni tudni beszélni az a kard, hogy más is értse, de érteni, vagy beszélni tud, de Narával beszélget az a kard, meg az a kard nem fogja másnak megengedni, hogy megérintse, ugyanúgy, mint a Tensaiga, vagy igen. Tessaiga, Inuyasának a kardja. Nem fogja engedni, hogy más megérintse, csak a gazdája engedi, gazdájának engedi, szóval Narasoma ugye azt a fegyvert, mivel eltörhetetlen, és mindenféle varázslatot tud, szóval nagyon péci fegyver, szóval Narasomának a kardja tud olyat, hogy bármiféle fegyverré át tud változni, szóval mindenféle kardá, mindenféle törré, akkor mindenféle ilyen lövős fegyverré, akkor kaszába, és nagyon előszeretetten használja a kaszát, a ilyen kisebb töröket, aminek át tudja változtatni. Akkor az ilyen lövős fegyvereket, akkor át tudja változtatni vagyis ilyen, akkor ilyen lángya féleségé, akkor varázspálcával, vagy ilyen varázsbottá. Szóval az a kard az mindent tud, amit szeretné, olyannak változtassa át. Ugye Narasoma az elején hordobálni fogja azt a kardot, de utána nem nagyon fogja hordobálni, mert neki elég annyi, hogy is szólítsa, és így elővarázsolja így a földbe a kardot, vagy így hogy mondjam, előhúzza. Szóval, mivel Nara néha úgy el tudja tenni a tárgyakat, és szétszórt, szóval néha el szokta hagyni így a dolgait. Nem mindig van ő se toppon, akkor úgy mondom. Szóval utána ő se tudja, hogy hova lett, vagy hova tett el. Akkor szokott meglenni, mikor nem keresi. Tipikus módon. Szóval... igen. Ugye Narasoma, amikor már a földre jön, vagyis úgy mondván, hogy a másik bolygóról ide jön a földre, vagyis Japánba,
vagyis tudjátok, az emberi földre, akkor úgy mondom, de mivel itt több világ találkozik itten, szóval nem csak emberek lesznek, hanem itt több lény megint. Szóval azt akartam... Ja és igen, akkor veszi át az ilyen különféle japán ruházatokat is, ami akkor fogja így viselni az ilyen kimonókat, az ilyen férfi kimonókat is, nem csak a nőiek. Nőieket azt nem is fogja nagyon használni, az csak mikor ilyen japán ünnepek vannak és Esomaruval ünnepelnek, azt akkor használja kb. De amúgy inkább ilyen női vagy férfi kimonókat hoz legtöbbet, mikor itt lesz és varja magának ugyanitten a ruhát, mivel Narának már itt akkor jól bánnak vele, és annak ilyen, mondtam, élelmet, néha pár éjszakára akkor lakást, ilyen anyagokat, hogy tudjon magának ezt-azt csinálni, meg varni, meg ilyen különféle anyagokat, hogy fegyvert is tudjon magának csinálni, szóval ilyen. Meg így tanul sok mindent, szóval. Narasoma már nem kényszerül, hogy ilyen rosszakat csináljon. De azért Narasomával vigyázni kell, mert kiszámíthatatlan karakter, ugye, hogy a negatív énje lesz itt nagyon sokáig, és az meg ugye, vagyis nem a negatív énje, hanem az a teljesen megbolondult énje, szóval vigyázni kell, Narához csak akkor lehet közel menni, mikor már így látszik a személy, hogy a tengerkék szeme van, mert akkor nem veszélyes, vagy hogy mondjam. Szóval akkor ugye Narasoma az igazából már tud teleportálni és átnyúlni dolgokon, vagyis idehozni ilyen dolgokat így teleportációval, meg ilyesmi. Szóval egyet pislantasz, már is ott van a hátad mögött Narasoma, szóval olyan gyors. És ugye akkor már tud ilyen világokon menni. Szóval, igen, szóval Narasoma így akkor tapasztalja a jókat, és ugye így pont így gyógyítsák egy kicsit a lelki világát, hogy nem csak rossz van a világon, hanem jó is még. De igen, visszatérve, mikor ugye meghal Narasoma, akkor ugye az élőhalottakhoz körül, ezt mondtam, akkor találkozik a kardjával, ugyanígy Hékbarlangba, és ki kell így húzni, mert be van zárva ez a kard börtönbe, amikor találkozik a Hékbarlangba vele, és azonnal összekapcsolódnak. Szóval az a kard az jó, szóval nem gonosz, úgy mondván, mint az a csontkard, az inkább segít Narának sokat. Szóval az élőhalott is, az a élőhalott orvos, az is sokat fog neki segíteni újjáépíteni Narát, vagyis a szívét újjáépíteni, úgy mondván, mert Nara az úgy fogja tisztelni azt az orvost, mert ugye idáig az orvos volt a főnök, vagyis ő az élőhalottaknál ő intézte az ilyen különféle dolgokat, szóval ő volt ott a nagy főnök, mert az orvos járt az is világokon, hogy így mindenkit így gyógyítson és mentsen. Szóval igazából Nara nem fog látszani, hogy meghalt, ugyanolyan épp testbe tér vissza, mint amilyen volt. Csak ilyen forradások látszanak így a kezén, a lábán, a sok harctól. Szóval, de azok is, amikor ugye, vagyis összevarja az orvos Narát, mikor már meghalt, vagyis csúnyán össze lesz kaszabolva,
de mindig is szerette magát összekaszabolni csúnyán. Ezt nem tudom miért szerette, de szerette összekaszabolni magát csúnyán. Szóval akkor ugye összevarja, és amikor felébreszt az a gonosz varázsló Narasómát, mert a varázsló azt hitte, hogy ugye jól fog felébredni Narasóma, vagyis a pozitív énjeként fog felébredni Narasóma, de hát nem úgy lett, és ugye Narasóma egyből megölte a varázslót, ahogy felélesztette, szóval így át is vette így a hatalmát, vagyis vett tőle át hatalmat. Szóval Nara Marhota így hozzáér valakihez, vagy így mindegy ilyen, akkor már így el tudja szívni így az erejét, vagy ilyesmi, vagy hogyha így ugye már akkor a lelke szabadon tud így járkálni a testéből kibe, szóval akkor is tud olyanokat, hogy másba belemegy, és így belelát az emlékeibe, így a mindenébe kb. Szóval akkor is tud átszívni energiát. Szóval igen, és mondtam, hogy akkor Narasóma ugye nagyon hajlékony, még hozzátartozik a külsőségekhez, hogy nagyon hajlékony. Szóval majdnem olyan, mint a gumi, kb. Hogy olyan hajlékony, hogy úgy tudja tekerni magát, mint egy kígyó, vagy bárhogy. Szóval igazából a sok táncnak köszönheti, meg a sok ilyen tanult harci technikának. Köszönhető, hogy ilyen hajlékony lesz. Szóval igen. És a városról akartam még beszélni, hogy a régi városa az úgy néz ki, hogy ottan nem ilyen sík terület van, hanem ilyen hegyek, dombok, meg ilyesmi, szóval nem ilyen sík terület is, de ilyen többféle, és Naránál ugye nem ilyen japán ünnepek vannak, ott is vannak ünnepek, de mondjuk úgy, hogy amikor még a jó korszak van, akkor így tartsák, meg ilyen táncos ünnepek is van, meg ilyen mindenféle ünnep, de Narának már akkor is lesz nagyon jó stílusérzéke, szóval nagyon jó ért a divathoz Nara, szóval nagyon jó stílusérzéke lesz. Akkor is, szóval mindenben ártatlan és szexi kb. Narasóma, még fiúként is. Pedig kemény karakter, szóval nem egy ilyen törékeny karakter, akkor úgy mondom Narasóma. Szóval igen, de náluk nem lesz ilyen, hogy ilyen bambusz erdők, szakurafák, meg az ilyen stb. Náluk ilyen teljesen más ilyen fenyőerdők lesznek, ilyen erdők, sima erdők, meg ilyen puszták, mezők, meg ilyesmi, szóval náluk nem lesz ilyen gyönyörű táj lesz, ahol él Narasóma, meg a város is gyönyörű, ahol él, de náluk ott teljesen más a dolgok, akkor úgy mondom. Szóval Nara majd az ilyen nagyon jóságos dolgokkal és az ilyen szép tájakkal majd akkor fog találkozni, mikor ide fog kerülni a földre Narasóma. Szóval, mert ugye amikor a jó korszak van és utána jön a sötét korszak, vagyis a második király, szóval Narasóma nagyon haragszik rá, amit tett vele. Szóval Narasómának ott elveszik a szabadságát, akkor az neki az már baj, vagyis lelki trauma, hogy bebörtönzik, szóval nem hagyja szó nélkül ezt. És az ilyen
nagyon rossz dolgokat se hagyja szó nélkül, ott valaki ahogy mondtam, tisztességtelen vele és ilyesmi. Szóval Narasolma már akkor bölcs és ilyesmi és tapasztalt, szóval megmagyarázza az illetőnek a dolgokat nagyon szépen, és néha meg is búbolja érte. De ugye amikor a apja is megveri, mondom, hogy tiszteletteljes a családjával szemben, amikor az apja is megveri harmadszor, amikor már vér is folyik, akkor Narasolma azt is meg fogja támadni, de akkor az apja már lássa, hogy félni kell tőle, meg ilyesmi, mert egy vadállat, Narasolma. Mondom, hogy nem szívbajos a csaj. De nem fogja bántani az apját, csak így ellök és megkarmolásza kb. Szóval sérülést okoz neki, és így ebbe a minutomban ott is hagyja a családot. Ő nem fogja ezt tovább tűrni. Szóval akkor lesz már utca gyerek és a másik házba lesz. Vagyis abban az elhagyatott házba fog lakni, ami mégis a városban van, de a városon kicsit kívül, hogy direkt ilyen elrejtett házikó, hogy ne vegye senki észre, hogy ott lakik, meg hogy ő ott rejtőzik. Szóval igazából, mert Nara majd mert Nara ugye előtte, mikor még otthon lakik, de nem sokat lesz otthon, mert csavarog és nem szeret otthon lenni, pont ezekért, amit mondtam. Szóval ott fogja az ilyen fegyvereket tanulni, készíteni, akkor a saját páncéljait, akkor ruhákat, meg a ilyen különféle varázslatokat, meg a ilyen többi dolgot, és utána majd ott fogja folytatni az elhagyatott házba az ilyen dolgait, a zenélés, meg az ilyesmit. Szóval Narasolma nem fogja a királynak se tűrni, hogy így úgy azt csinálja vele, amit akar. Szóval majd be fog telni a pohár. Szóval, mert ugye előtte, amikor mondtam, hogy lesznek ünnepek, és Narasolma ilyen királyi bárokon vesz részt, szóval ilyen családdal, meg család nélkül, mikor az első király ér, az öreg király, és utána is lesz ilyen, mikor a második király ér, hogy él, akkor ugyanígy részt kell venni a családjával, meg egymaga ilyen bálokon, csak azért, hogy ott is szapulja a király, semmi másé őket, a második. De ugye Nara abba is bele fog ülni, és elege lesz, hogy neki ilyen szarokon kell részt venni. Szóval ott fogja hagyni a királyt, szó nélkül. És a király ugye ezért is meg fogja büntetni, hogy nagyon lázad ellene, és nem fog neki viselkedni, szóval Naranak ugye senki nem parancsolhat. Szóval keményen meg fogja gyötörni az a király, és a dolgok, amik majd lesz. Szóval Nara már akkor is ilyen hercegnői, meg ilyen gyönyörű ruhákban lesz. Még akkor ugye szereti az ilyen nőies, vagy ahhoz képest, hogy fiús karakter, nőiesen fog öltözni még akkor ottan. Szóval nagyon jó divatérzéke lesz, akkor úgy mondom, akkor is már. Szóval utána, amikor Narasolma már ugye a sötét korszak jön és ilyesmi, de nem szereti, mondom, az ilyen nagyon világos ruhákat, akkor úgy mondom, a világos ruhákat nem szereti, az ilyen sötétebb színűeket szereti, szóval a világos ruhát fel se veszi, mert irritálja kb. Szóval akkor ilyen fiúsabb
vagyis már nem nőiesebb ruhákba fog járni, egy kicsikét fiúsabbak, de akkor is kompenzálja a nőiesebb ezt. Szóval utána ez így is fog maradni jó sokáig, ez az öltözködése. Meg ugye a Narasoma, mikor elején elkezd sztárkodni, vagyis ismerté fog válni, akkor nagyon jó ponzora is lesz, vagyis ilyen puduccere. Szóval a puduccer se fogja így irányítgatni és azt mondani neki, hogy most ezt írd, ezt a dalt írd, akkor csináld azt, akkor amazt csináld, akkor így öltözködj így, akkor öltözködj úgy, meg amaz. Szóval Nara ott a Goré megint, és közösen megbeszélik, hogy mi legyen és milyen legyen a kip a dal. Szóval Nara a Goré, szóval ezért mondom, hogy olyan producere lesz, aki megértik jól egymást kb. Vele. De utána igazából utána meg vissza kell vonulnia jó sokáig. Szóval csak a kippei maradnak a YouTube-on, meg az ilyesmi. De azok nagyon jók lesznek, szóval azért mondom, hogy imádni fogják a rajongók, mert ő nem egy hazug sztár, szóval ő megmutassa, hogyha szomorú, bánatos, ha vidám, ha bármi történik vele a rajongóknak, szóval nagyon ilyen közeli kapcsolatban van velük, de azért nem engedi túl közel magához őket, akkor úgy mondom. Szóval itt tartunk, hogy akkor MS dolgokkal foglalkozik már a sötét korszakban. Szóval, hogy ilyesmiei lesznek, és ugye mondom majd ahogy utazik a világokon, mikor a Földre jön, akkor meg ugye néha vissza fog térni akkor vissza fog jobban térni egy kicsikét a nőiesebbik öltözködése és a énje is, úgy mondván. Szóval, mert ugye akkor már csak akkor jó dolgokat és a rossz dolgokat is megint tapasztalja együtt. Szóval nem csak a rossz dolgokat fogja kapni, hanem már akkor vegyesen. Szóval Narasoma az lassan úgy kezd a pozitív énje visszatérni. Kb. De meg fog maradni ugyanígy az a rossz énje, az a két személyisége, vagyis a negatív énje, szóval azt majd így tudja váltogatni, vagyis ilyen hol jó, hol gonosz tud lenni. Szóval igazából igen, itt tartunk, hogy Nara akkor olyan, ez 10 évig fog tartani, és 30 évesen hal meg, utána ugye ez a felélesztési ceremónia, vagy ez az Isten, ez az alvilági dolog, és az alvilág az olyan, hogy ilyen ugye ilyen lábaféle a föld alatt, de nem annyira. Szóval igazából egy ilyen barlangszerűség, vagyis egy ilyen nagy barlangrendszer. Szóval ott is lesznek ilyen orvosi szoba, akkor ilyesmi helyek. Narasomának lesz egy rendes szobája, egy ilyen királynős szobája, ahol él, vagyis az ő kis dolgait csinálhassa, meg ilyen nagyterem, meg ilyesmi. Narának egy ilyen osszama, vagy mi a neve annak a fürdő izének, lesz egy olyan is, ami pont ilyen nagyon szép, mert pont így ilyen a holdat lássa fentről, szóval egy ilyen kátárszerűség, ahol kilát. És ugye egy ilyen hatalmas temetőbe fog élni, az is egy csoda szép temető lesz, szóval nem az a lepukkant temető, hanem ilyen szép temető lesz. Szóval egy nagy temető, és az és még úgy fog kinézni a temető, hogy ott a vége felé, vagy ott minden lesz egy ilyen hatalmas tó, egy ilyen a Narának a
temetőjénél, hogy fog kinézni. Szóval a temetője mondtam, hogy ilyen föld alatt és ilyen barlangszerűség, szóval így telepatikus úton, vagyis így telepatikus úton, jó? Hogy mondják már, nem telepatikus. Na, teleportálással tud közlekedni ott a felszínen, vagyis a temetőn, ott a síroknál, meg ott a felszín alatt, ott mindegy az alvilágban, szóval értitek, ahol ilyen lábás, kicsikét ilyen lába szerűség van, szóval ilyen alvilág de arra ugye kárhozásra lesz ítélve, de ugye a sok bűnje véget, amit csinálni fog, de igazából meg se kottyan neki, hogy ők kárhozásra van ítélve. Igazából soha nem volt szerencsés szegény az életbe. Nagyon szerencsés, de nem mindig volt szerencsés, akkor úgy mondom, hogy volt vele a szerencse. Arra Showmanról. Szóval igazából igen, mondtam, hogy olyan, meg még olyan a barlangban olyan ilyen fürdőhelye lesz, vagyis olyan osszan, vagy mi a neve, mi japánoknál van, hogy ilyen királyi fürdőket tud venni ottan. Szóval ilyen nagyon szép. És az is, ami a vízbe fürdik ő, az is ilyen varázsvíz, szóval ott így belemegy és így hozzáér, ilyen világítani kezd, vagy így mit csinálni. Tudjátok, mint van az a tenger is, ami így esténként így ott sétálsz benne, meg így vagyis sétálsz benne és fürdesz benne, vagyis így hozzáérsz, így elkezd így foszforeszkálni kéken, vagy mit csinálni. Szóval ő is ilyen vízbe fürdik, mert az ugye feltölti energiával és gyógyítja a testjét, ott ha valami olyan sérülése van, amit már néha ő se tud meggyógyítani, és a élő halott se, vagyis az élő halott orvosa. És ugye a temetőn, és ott fönt a felszínen a temetőnél, a síroknál, az is inkább ilyen nem ijesztő temető, de mégis esténként ijesztő, de úgy napközben így egész nyugis az a temető, és szép. Szóval szép tájon van, mert ilyen erdő veszi körül, úgymond van, vagyis ilyen így két oldalon inkább ilyen erdő, fás terület, ahol itt el van kerítve, vagyis ott majd két út van, hogy a temetőn így át lehet menni, kb. Ott valahova, vagyis egy másik városba akarsz menni. Szóval milyen szép kis tája van a temető, szóval nem ilyen ijesztő temető, hanem ilyen, hogy mondjam, ilyen fényes inkább, este ijesztő a temető. De az a jó, hogy ilyen, akik még élők, vagyis napközben is ott járkálnak a halottak, meg ilyesmi, de vagyis az ilyen alvilágiak ott a temetőbe, de nem annyira, inkább este élnek ők is ilyen aktív életet, vagy hogy mondjam. Na szóval ilyen hatalmas temetőt kell képzelni, ugye ott is van ilyen kripták, meg ilyesmi, szóval Narának ott a vége fele, temetőnek a vége fele, mert az a nagy terület, ahogy mondtam, ott van egy ilyen tó, ami megint ilyen varázsvíz van benne, amit Nara tud megint használni a vizet, mert ő tudja majd irányítani a tűzellemeket, a földellemeket, a vízellemeket, a levegőellemeket és a mindenféle ilyen elemeket. Szóval időjárást is úgy irányítja, hogy akarja, meg a villámt is, meg az ilyesmi, szóval ha belécsap egy villám, meg ilyesmi,
akkor igazából kisül, de nem lesz semmi baja tőle. Szóval ilyen kisülése lesz. Ott nagyon sokat kap, de amúgy nem lesz semmi baja. Az áramtól megint csak. Szóval bármekkora áramcsapás érheti. Szóval igazából az a tó az valami kapcsolatban lesz Narával, az a tó. Szóval ő fogja azt is így. Mindegy, az is valami képességével tudja így idézni, bizbaszolni. De ugye jó lesz az élőhalottaknak is, mert azok is sokszor, mikor nagyon forróság van, vagy hideg van, vagy meleg van, akkor ott szoktak így letelepedni és fürdeni benne. Szóval ugyanúgy gyógyítja a többieket, és nem csak Narát, az a víz. Ott a sérülések vannak, vagy ilyesmi. Szóval egy ilyen nagyon szép tengerkék színe van annak a víznek, és ami ilyen erő is, ami benne van. Szóval lehet látni így az alját a tónak, vagy hogy mondjam. Igen, ott is vannak ilyen halacskák benne, meg ilyesmi. Az oszamban nincsen, ami ő fürdik, ami csak a sajátjé, vagyis privát hely Narának. A másikban vannak ilyen halacskák. Ugye Nara az a legnagyobb félelme az a kígyók, írtózik tőlük a kígyóktól, meg az ilyen hüllőféléktől, de legfőképpen a kígyóktól. Bár Narának is mondom, hogy mindenféle állattá át tud változni, de kígyóvá, akkor sárkányra, akkor tigrisé, meg ilyen mindenféle petté, akkor úgy mondom. Narasóma, és ezt nagyon jó ki is fogja használni, és a méretét is közben tudja váltani. Ugye az állatkának. Szóval... Meg ugye Nara elkezdbe fogja megkapni az ilyen vámpírgént, ugye élőhalottnak a génjét, mindenféle varázslatát és vámpírnek is, akkor vérfarkas dolgokat, de vérfarkasra is át tud változni, vagyis olyannál is át tud változni, ha akar, de azt nem fogja kihasználni. Szóval azt inkább a szaglását használja, meg a füleit, a jó hallását, meg a gyorsaságát, meg a karmait. Szóval úgy a külsőséget nem fogja használni. Szóval ilyen mindenféle dolgot be fog építeni a testébe. Szóval igazából igen, Narának a vérszomja az megmarad vámpírként. Szóval vagyis Nara, mivel nem szeret, vagyis Nara sajnos akkor ugye, hogy mondjam, nem csak emberi vért szív, hanem démon vért is, és mindenféle vért szív. Szóval igen, lesz ilyen, amikor megtámadja ezért valakit, hogy a vére kell, mert éhes szegény Nara. Szóval az élőhalottaknál is nem fog éhezni, nem azt mondom, jó táplált lesz, de ott is azért sokan vannak, és nem mindig jut mindenkinek kaja, vagy hogy mondjam. Szóval igen, meg ugye erősebb a vérszomja és a vadász ösztöne, ugye hogy negatív énje lesz, vagyis a bolondéne. Szóval szereti Narót, a félnek tőle, és játszhat az ellensége, vagyis így kergelészeti, és játszhat, de amúgy meg mikor nincs kedve szórakozni az ellenséggel, akkor egyből csatt és legyőzi. Szóval egyből hogy mondják? Egyből általanítani tudja, na úgy akartam mondani. Szóval igen, mindenféle ilyen gént be fog venni a szervezetébe, és találkozni fog vele. Szóval mondom, hogy meg is fogják harapni, karmolni, ugye szóval sellő is lesz, vagyis sellő ényet is fog kapni.
Szóval a víz alatt nem fullad meg, hogyha lemegy, mert tud beszélni és járkálni a vízbe, úszni gyorsan. Szóval ilyen koportyúi lesznek, vagyis tud növeszteni koportyúkat. Szóval bármekkora mélységre lemehet a tengerbe, nem lesz semmi baja. Igazából akkor ilyen tündér, boszorkán, mindenféle ilyen gén megtalálható benne. Még néha narát is, amikor szokták így mondani neki, hogy fekete démon, vagyis szokták úgy becézni, mert ugyan nara az azt is fog jelenteni a neve, vagy a narasóma, hogy fekete démon, szóval szokták ilyen jelzéket aggatni rá, hogy fekete démon, a ördög lánya, akkor Fúlia, ugye mert előszeretetten szereti használni majd a sarkányát, vagyis sárkánynak változni, meg a ilyen négylábúval, vagyis tigrist fogja jobban használni, meg a sárkányát. Szóval ugye ez a sárkány jellemzői is így előfordul, vagyis így lesznek neki. És azért mondják néha rá, hogy Fúlia, kis Fúlia, meg ilyesmi, mert az nem egy nagy darab, vagyis magas inkább, hanem mindenkinek így kb. Így a vállán átlát, szóval akkora magassága, hogy még Sessonmarunak így a vállán átlát, és Inutashinónak is kb. Szóval nem azt mondom, hogy nagyon magas, de nem is kicsi, szóval igazából. Meg ugye mondtam a szép ruhákat, szóval Nara előszeretettel szereti maga kiválasztani a ruhákat, vagyis felvenni és festeni magát, ahogy akarja, és a ruhákat is ő válassza ki, szóval koncerten is ő válassza ki a fellépő dolgait, meg az ilyesmit, szóval magas sarkút azt nem annyira szereti, vagy hogy mondjam, szereti a magas sarkút, mondjuk úgy, Narasóma, de inkább az ilyen lapos tarkócipőket szereti jobban, mert abban kényelmesebben tud harcolni, meg mindent csinálni, kb. Szóval a magas sarkút csak akkor veszi fel, hogyha ilyen nagyon díszes események, koncertek vannak, vagy utána ilyen ünneplés. Szóval Naránál ugye, meg még azt akartam mondani a helyhez ugye, hogy ugye ahol így át lehet menni a temetőn, ott nem messze, ott lesz egy ilyen város, egy kis város, ami így inkább úgy a zajok, a temetőhöz a zajok és a ilyesmi hallatszódnak oda. Szóval egy ilyen inkább így az árnyéka látszik, meg így tűzijátékoznak, meg ilyesmi. Szóval lesz egy ilyen város, aminek csak így a árnyéka látszik, vagy így mondván, meg a hangok hallatszódnak oda. Ott tartottam, hogy ugye a temetőnél, hogy a másik oldalon, ahol át lehet itt kelni a temető keresztül, ott lesz egy ilyen kis város, ami inkább így az árnyéka látszik, és kicsit messzebb van, és a hangok szűrődnek be, meg az ilyen különféle ünnepélyek, vagyis tűzijáték, meg ilyesmi. Szóval igen. Szóval ilyen Narasóma szereti is az ilyen szép dolgokat, vagy hogy mondjam. Ott már egy kicsikét meg fog jelenni úgy a japán világ, vagyis hogy mondjam így a japán dolgok, vagyis ilyen tájak, a utazásai során, meg az ilyesmi. Szóval amottan meg ami ő lakik, ma a temetőn nem messze, vagyis
10-20 kilométerre, nem messze, ottan meg lesz egy ilyen nagyobb város, nem egy ilyen Pest-szerű nagyváros, hanem inkább ilyen szegedi nagyváros, ami ottan pont lesz egy ilyen szobor, amit elmondtam, hogy Narasomára fog hasonlítani. Vagyis igen, valami igen, az a szobor valamiért Narasomára fog egy kicsit hasonlítani, szóval ez egy ilyen harcos szobor lesz. Szóval mindegy, az a szobornak megint ilyen köze van Narasomához, hogy őt úgy fogják vagyis úgy fogják tisztelni a szobor által és minden által, ugye már akkor sok mindenhol megfordul, és a nevét azt így tudják, meg hallják, hogy kicsoda ő, egyebek. Szóval ő lesz a felszabadító, és ez a szobor, hogy hívják azt a várost? Nem? Fú, a várost azt tudom, hogy elneveztem, de nem tudom, hogy minek. Én azt hiszem... Ó, az a rohadt fény. Gyere vissza! Aztán Tanarisnak, vagy valami ilyesminek neveztem el a várost. Szóval ott is lesz egy szobor, ami hozzá kapcsolódik Narasomához, amit tisztelnek, és mindig visznek rá virágot, meg ilyesmi. Régen is ami volt a ő világában, az a szobor és elrombolta a király. Amit elrombolt a király, akkor úgy mondom, ahhoz is vittek sokszor virágot, meg ilyesmi. Szóval itt is lesz egy olyan szobor, amit így tisztelnek, de az Narasomához fog kapcsolódni, mert ezt a szobort úgy tisztelik, mint valami felszabadító, szóval mint a legenda. Hogy igen, szóval igazából ott is egy modern világ lesz, vagyis város. Nem annyira modern, de mégis modern, szóval ott is ilyen kereskedelem fog menni. Akkor ott is már megjelennek az ilyen különféle utazási tárgyak, meg ilyesmi. Meg ott is az állattal ilyen lovaglás, tanítása, kisállatok, ilyen az embereknek kisállatai lesznek, meg ilyesmi, szóval és egy ilyenféle világ meg fog jelenni. És utána ugye Narasoma ott szeret járkálni abba a városba, vagyis mindegy, ott fog inkább lenni, akkor már mikor meghal a temetőbe, abba a városkába fog élni még. Meg ugye a másik városban, ami úgy az jóval messzebb van, ez egy olyan fél óra, vagyis 1 óra hossza, mire odaérsz ahhoz a másik városhoz, az meg egy akkora város lesz, mint kb. Az a másik város, ami a másik út végén van, mint Félegyháza vagy ilyesmi. Szóval az egy kisebb város lesz, és felcsapom a villant, mert engem idegesít, hogy sötétség van. Na. Szóval. Akkor... bakker! Szóval... a gépet megnyomorítom. Szóval, hol tartok? Közben itt elment a hangom. Szóval... ott tartunk, hogy ugye találkozik Inutasinóval, de akkor is így még utazgat, vagyis így a világba így járkál. Szóval ilyen appok lesznek, tudod, mint a WoW-ba, hogy így világokon megy.
Szóval akkor már így mindenhova tud teleportálni, vagyis már bárhova így el tudja teleportálgatni magát. Szóval Narashoma utána ugye így jut Japánba, természetesen is, ahogy mondtam, akkor fog találkozni majd Inuta Shinoval, amikor ugye jönnek vissza csatából, vagy valami munka dologból. Na, esik az eső, de jó. És ugye mondom, hogy Nara ugye az agya lezáródik, vagyis úgy mondván, hogy nehéz lesz felszabadítani. És visszahozni azt a sok emléket, amit elvesztett, és amikre nem fog emlékezni, amiket majd csinál, mikor a másik énje lesz, az a fekete szemű énje, vagyis a magad. Hát, még azt mondom, hogy a negatív énje az majd pont jó lesz inkább, mert majd az is sokat fog változni. Szóval igen. Szóval mondtam, hogy meleg szívvel lesz. Meleg szívvel fogadja Inuta Shinót, de Norának ugye nehezen fog eszébe jutni ezek a jó emlékek, vagy az ilyen jobb emlékek. Szóval nehezen fog így felzárolni vissza az agya. De mondom, hogy akkor az orvos sokat fog már neki segíteni, szóval Nara már így több időre visszajön a pozitív énje, vagyis a régi Nara. Szóval itt is az lesz, hogy ugye eszébe jut az emlékek, az a vacsorás, akkor utána puszi nali fali, eleinte ilyen furcsán fogadja Nara Inuta Shinót. Szóval Inuta Shinó is inkább már akkor megy a közelébe, mikor már lássa, hogy a kék szeme visszatért, vagyis a tengerkék szeme, már akkor tudja, hogy jó Nara, akkor nem veszélyes. Szóval igazából Nara, mondtam, hogy csahottan fog vele találkozni, és véresen. Szóval Nara, szóval így mindegy, elkezdenek beszélgetni, mivel valamiért meg fog bízni Inuta Shinóba első látásra, és ő érzi, hogy ő jó ember és egyebek. Szóval Nara az így úgyis Inuta Shinó kérdezni fogja, hogy mi történt veled, hol voltál ilyen sok ideig. Szóval ugye mondtam, hogy 3 évig tart az vagy 2, hogy felélesztik, de akkor ugye a seregei is, és ő is már halhatatlan lesz, vagyis az alvilágban a lényeg, amik hozzá fognak menni, azok igazából bármit csinálnak vele, bármennyit előhívhat, szóval azok már a halhatatlanok lesznek Narashomával együtt. Szóval Narashomát nem lehet elpusztítani, azért mondom, hogy ő egy örök karakter lesz. Bármit csináltak vele, nem fog elpusztulni. Szerintem csak a méreggel tudják egy kicsikét így lelassítani, vagy így elbódítani, vagyis így vagyis így megtámadni, akkor úgy mondom. De nem olyan sokáig hat neki az a méreg, vagyis semlegesíteni tudja gyorsan. Szóval igen, és igen, szóval ha egy hosszú beszélgetés lesz belőle ebből a találkozásból, akkor Nara elmeséli a történetét, hogy mit zajlott ott a ő bolygóján és egyebek, és hogy él mostanában, de amúgy lássa, hogy Inuta Shinó Nara nincsen jó állapotban és egyebek. Szóval igazából Inuta Shinó, mivel nem hozhatja, hogy kóboroljon és az utcán éljen tovább, vagyis az legyen a célja, hogy kóboroljon és öljön is ilyesmi. Szóval igazából elviszi a családhoz,
Narasolmát is befogadja, ne legyen árva továbbra se. Ez kb. Olyan... Hát ez kb. Egy olyan 4-5 évig tart, mire idáig eljut Nara. Mivel mondtam, hogy gyorsan történik vele minden. Szóval akkor már úgy... Szóval hazaviszi ugye a családhoz Inutashino, mert és ott is fog lakni Narashoma velük. Szóval a Sasamaru családhoz, akkor már ugye Sasamaru megvan. Ugye... Szóval ugye, Narashomát az Inutashino szereti meg minden, szóval ő már első látásban belelátott a lelkébe, meg ilyesmi, hogy milyen egy jó kis karakter, vagyis tökéletes, vagyis nem tökéletes karakter, hanem így a lelkébe, hogy ő a személyisége milyen különleges, akkor úgy mondom, és milyen fontos lesz majd itten a család számára. Szóval egyből így összehangolódtak, úgy mondván. Szóval egy ilyen nagyon, és ki is fog alakulni egy ilyen nagyon lánya-apa kapcsolat, még ha neveli apja lesz Narashomának. Szóval egy ilyen két fiú mellett igazából lesz egy lánya, egy büszke apa lehet, szóval egy lánya is lesz úgy mondván. Szóval hazaviszi Narashomát, és ugye a asszony, vagyis Sasamarunak az anyja, akkor úgy mondom, nem fogadja valami jól, hogy minek hozza haza, meg egyebek, mert valamiért nem kedveli, és ő is tart tőle. Szóval lesznek ilyen konfliktusok az elején, nem tudom a nevét, bocsánat, a Sasamarunak az anyjával, hívjuk úgy, de Nara az úgy, mivel fegyelmezett, vagyis nem annyira fegyelmezett, de azért forró fejű, meg ilyesmi, szóval gyorsan felkapja a vizet, de nem fogja bántani az anyját, még ha egyből is meg tudná ölni, meg ilyesmi. Szóval nem fogja bántani az anyját, hanem inkább szájkaratét vívnak egymással. Szóval igazából megmondja Nara a tutit a Sasamarunak az anyjának, hogy nem ismersz, nem tudod, hogy ki vagyok, honnét jöttem, meg ilyesmi. Szóval utána meg egész jó ilyen puszipajtások lesznek az anyjával, Narashoma meg az anyja. Szóval Inutashino megkéri igazából, hogy mikor elviszi a Sasamaru családhoz, akkor már Sasamaru ilyen tínédzser korában van, tínédzser és ilyen mindegy 20 év alatt, akkor úgy mondom. Szóval akkor megkéri Narát, hogy ne csak úgy ingyen legyen ottan, és nem akarja, hogy megint rossz sorsra jusson Nara, hogy tanítsa Sasamarut, vagyis mivel ő az idősebb Nara, sokkal, és tapasztaltabb mindenben, hogy ő tanítsa Sasamarut harcilag is, és személyiségét is. Szóval Narashoma igazából már akkor befejezi így a kóbolást, és csak a világban megy le néha, ugye az orvoshoz beszélgetni vele, meg ilyesmi. Szóval meglátogassa a családját, mert az élőhalottak és Narashoma olyan kötelék lesz, hogy ilyen családi, de tudják, hogy
az élő halottak, hogy akkor is ő a főnök, a családi hangulat lesz, vagyis ilyen családi kapcsolat lesz köztük, hogy ő a főnök, szóval az van, amit ő mond, szóval nem szegülünk ellene, de nem is fognak, mert imádni fogják Narasómát, és tisztelni fogják, szóval Narasóma is úgy áll hozzájuk, hogy kb. Mindent megad nekik, meg ilyesmi, még ha mindenki kárhozása is van hozva, szóval ott soha nincsen szomorúság, szóval ottan felvirágzik a élő halott város, vagy nem város, inkább temető, felvirágozik. Szóval igen, Narasóma itten azt akartam mondani, hogy hazaviszi, akkor ugye ott is fog élni. Nagyon sokáig, szóval Nora igazából csak a temetőbe fog lejárkálni, meg ilyesmi a városba. Ugye Narasóma, vagyis Narasóma és Sasamaru nagyon jól össze fognak havarkodni, és nagyon jól el lesznek. Szóval vagyis Sasamaru is és Narasóma is egymást belül ismerni fogják egymást, személyiségét és a külső vonásait, vagy hogy mondjam. Szóval az anyja igazából a végén örülni is fog, hogy ide került Narasóma, mert ezáltal a család új dolgokat fog megtanulni, felfedezni velük. Utasinó meg főleg, hogy Nara élés és ilyesmi. Szóval örül neki, hogy ő egy ilyen értékes embert, vagy démont biztonságba tudhat, vagy így mondanám, hogy nagyon fontos az, amit a Nara képvisel és hoz magával, értékeket. Szóval igazából Inoutashino az majd vinni is fogja sokat magával csatába, meg is segítségként, meg ilyen-olyan ügyekbe, szóval ők nagyon ilyen bizalmas kapcsolatban lesznek, mint az apja és a lánya. Szóval Narasóma az így mindent megoszt Inoutashinoval, és ez fordítva is lesz. Szóval azok is már úgy ismerik egymást, hogy csak na. Szóval Sasamaruval nagyon összeszokott kis páros lesz. Még Nara is sok mindent fog tanulni Sasamarutól, és Sasamaru is sok minden Narától, szóval nem unatkoznak egymás mellett, szóval soha nem unják meg egymást, akkor úgy mondom. És ugye ottan ugyanígy boldogság lesz, szóval sokat fognak együtt nevetni Sasamaruval, és ilyen hülye dolgok lesznek. Szóval igen, akkor oda, hogyha kap egy szobát, mikor ott lakik, ami csak az övé, szóval Nora az úgy már behozza így a telefont, és ez ilyen modern tárgyakat magával. Szóval sok ilyen cuki kép készül róluk, mert őket is fogja érdekelni ezeket a modern dolgok. Inoutashino-t és Sasamarut, szóval Narasóma már akkor igazából tud magával is foglalkozni, szóval akkor ugye mikor nem Sasamaru tanítja harcolni, meg ilyesmi, meg így
magyarázni dolgokat, vagyis így tanítja az életre Sesshomarut, mert tapasztalatait és a véleményét elmondja, ha jó, ha rossz, hogy senki ne essen abba a hibába megint, ami ő esett annó. Szóval, és Narának ugye visszajön vagyis így, hogy mondjam, így szép lassan el fog tűnni az a bolondéna, vagyis nem bolondénja, hanem amikor lelketlen test, akkor úgy mondom, szörnyeteg, az így el fog tűnni szép lassan, ahogy majd gyógyul a lelke, mert nagyon sokat fognak segíteni a lelki állapotába Sesshomaru és Inutashi no is, vagyis a család és a anyja is. Szóval ott már kap rendesen élelmet, ruhát, akkor tanítva lesz. Ő is ugyanúgy, szóval Sesshomaru az nem lesz irigy, hogy az apja sokat foglalkozik Narashomával, hanem ugyanannyit fog foglalkozni Narashomával az apja, mint a Sesshomaruval. Szóval igazából együtt nőnek föl Sesshomaruval, majdnem. Bár Nara az igen, ő öregebb, ahogy mondtam. Szóval két-három korral fiatalabb Sesshomarunál. Vagyis inkább, mert Sesshomaru az 400 éves lesz, Nara az, mivel ő született később, és ő a fiatalabb, akkor úgy mondom. Szóval Narashoma ugye, és meg lesz az a képessége, hogy ő mindig szép, szóval nem öregszik. Változik, de nem öregszik, szóval Nara az soha nem fog öregedni, mindig ugyanúgy fog kinézni. Szóval igazából akkor Nara már ugye jobban tud foglalkozni magával, szóval a zene izéivel jobban tud foglalkozni, szóval ezt úgy mondanám, hogy a zenei dolgaival, szóval akkor, mikor szabad ideje van, akkor sokat fog énekelni Sesshomarunál, akkor különféle hangszereken játszani, akkor Sesshomaruval is fognak így gyakorolni, azon a japán hangszeren, amin így húzogatni kell, vagy mit csinálni. Szóval sokat fognak így dalolni egymással, és énekelgetni, és Sesshomarunak nagyon szép énekhangja van. Szóval ilyen nagyon szép számok fognak születni ebből a kapcsolatból. Szóval Nara akkor már úgy lesznek olyan dalai, hogy ilyen hogy mondjam, ilyen Lazy Star, vagy mi a neve, hogy akkor már lesz ilyen hegedűs kipje is, és olyan jó táncol, mint az a Lindsay, és a Tema, a Shakira, és ilyen mindegy ilyen poposabb zenéi lesznek már akkor, vagy írja pop zenéket, még ilyen hogy mondjam ezeket azt hiszem Do-as Infor, vagy mi a neve, a Fukimura, meg az ilyesmi dalok, szóval az ilyen kicsikét érzelmesebb dalok
előjönnek narába, vagyis ír olyanokat is, mert a magatív vénye az meg pont az ilyen pörgős dalokat írja, vagyis így születnek azok a dalok, és a pozitív énje meg a pozitív dalokat csinál, szóval már akkor meg úgy táncol, mint az a Jonas, vagy nem. Ó, nem tudom mi a neve, de szerintem Jonas. Ja igen, Jonas Derulo, vagy hogy hívják. Szóval ilyen jól fog táncolni Narasolma. Mert akkor már tud magával is foglalkozni, úgy mondván Narasolma. Szóval sok újdonságot fog tapasztalni Sasamaru Narasolmával, és Narasolma is elviszi ilyen a városba, ahol él, az alvilág, hát az alvilágban nem nagyon, mert nem akarja szegényt megijeszteni, ott a mindenféle lénnyel. Szóval inkább így a városba, ami ott van a temetőnél, azokba a városokban, meg így a különféle utazásokra viszi, meg így elkíséri, szóval ilyen sok új dolgot mutat neki, Sasamarunak, azért nem vonatkozik, szóval sok újdonságot tanul, szóval sok ilyen jó élménye lesz Inutasunoval is, meg Sasamaruval is. Persze, hogy az ellenségek azok nem maradhatnak ki, szóval Nara sokszor meg fogja védeni Sashamarut, és ez fordítva is igaz. Szóval a jóban, rosszban bajtársak, úgymond van. Mert mint olyan jó, akkor olyan kapcsolat lesz még, hogy mester és tanítványa, még ugye Sasamaru kicsi, szóval nem éri fel Narasolmát, vagy hogy mondjam. Akkor Inutashinót is sokszor megmenti Narasolma, és fordítva is, szóval Narasolmát sokszor viszi így a mindenhova Inutashinó magával, így harc téren, meg így egyebek. Szóval sokszor is fognak ilyen közös családi ebédeket is tartani, mert Narasolma ugye az visszahúzódó és ilyesmi, szóval nem sokat beszél, vagy hogy mondjam. Szóval utána jobban meg fog nyílni ezáltal Narasolma, akkor már jobban elő fog jönni a pozitív énje, vagyis a pozitív személyisége, és akkor már eltűnik ez a visszahúzódik az idegbeteg énje, vagyis a negatív énje. Persze, hogy nem mondja el Narasolma, hogy neki van egy másik személyisége, Sasamaru az főleg nem tud róla. De Inutashino az ugye este, főleg este, párszor úgy jön haza, hogy nem a pozitív ényével, hanem a másik ényével, szóval a rossz ényével, és párszor le fog bukni, és ugye persze, hogy Inutashino fogja észresztéríteni, meg így ápolgatni, szóval így beszélgetni vele, meg így, hogy nyugodj le Nara, meg így stb. Tudjátok így pártolgatni, hogy minden rendben lesz, nyugodj le, meg ilyesmi. Nem érdemes itten elkezdened ölni, meg vérfürdőt csinálni, meg ilyesmi, tudjátok így nyugtatni. Így beszélni az agyának, és megkéri Inutashino, hogy ezt a nagyon csúnya, kegyetlen énjét, ezt nem mutassa már Sasamaru előtt, és így is tesz, szóval nagyon így, mikor eljön ez az énje, akkor így nagyon rejti, vagy hogy mondjam, így nagyon rejtve fogja tartani, szóval csak Inutashino tud róla. Ez a idegbeteg énjéről.
Szóval igazából Narasoma akkor ott elő akar jönni ez a másik énje, akkor elmegy azonnal, vagy valami ilyesmi, szóval eltűnik, hogy nehogy valami rosszat csináljon. De általában ez nagyon ritkán fog előjönni ez a rossz énje. Már ugye akkor már úgy nyugodt életet fog élni, és senki nem fogja zargatni és bántani. Ott szóval nagyon jó helye lesz és élete Narasomának, ott a Sasamaru családnál. És ugye, ahogy mondtam, mivel sok új dolgot fog tapasztalni és jót, így Narasoma így visszatér félig meddig a jó, pozitív énje, szóval hogy mondjam, kíváncsi lesz, kicsit olyan, mint egy gyerek, szóval azt fogja kiélni az ilyen gyerekkorát is, akkor lesz úgy gyerekkora is. Kíváncsi, olyan, mint egy gyerek néha, akkor jó humora van, akkor ha valami történik, valami rossz dolog, akkor mindig így próbálja biztatni a másikat, ő is, hogy a jót nézett belőle, ne a rosszat, hanem de nem a szavak embere, szóval próbálja így megmutatni, hogy nincs feladás, hanem állj fel, és akkor is küzdj érte, még ha úgy látszik, hogy vesztett az ügy is, szóval küzd az álmokért, szóval úgy mondom. Szóval egy csupa szív karakter lesz, vagyis kiderül Naráról, hogy egy csupa szív karakter, és egy tiszteletteljes karakter, egy bölcs, becsületes karakter, szóval jó szívű, de mégis makacs, forrófejű, szóval akkor úgy mondom, hogy Sasamarunak az ellentétje, de mégis lesz, hát teljesen az ellentétje, de mégis lesz ilyen közös vonásaik vagy pontok. Szóval mondjuk úgy, hogy Narasoma is így ilyen vicces karakter, szóval ő mindig ilyen humorzsák. Szóval lazán veszi a dolgokat, vagy hogy mondjam. Szóval és nagyon jó céllövő, szóval soha nem a harcok terén, szóval ott ilyen lövős fegyverrel kell szórakoznia, akkor nem vagyis mindig vagy hogy mondjam, a célzása mindig jó, szóval nem vét célt. Szóval, hogyha ő akarja, akkor, vagyis hogyha nem akarja bántani ezt a szemét, meg megölni, akkor direkt elvédi a célt, de amúgy meg pontos találatot tud adni, vagy találni az ellenségbe. Szóval nagyon jó önvédelmi és harci technikákat fog Sasamarunak megmutatni és elsajátítani, és Inutashino is sokat fog így tanulni tőle, mint személyiségileg, mint harcilag, és ez igen, szóval visszajön ez a Narának ez a mivel nagyon hálás Inutashinónak, hogy megmentette a haláltól és a rossztól, így soha nem lesz hűtelen, vagy hogy mondjam. Szóval mindig hűséges lesz, és megbízható karakter, szóval mindig számíthatsz rá, mikor ott kell lennie. Szóval egy nagyon csupa szívú karakter. Szóval mondom, hogy arra mellett nem lehet unatkozni. Szóval igazából Sasamaru is
tanítsa valahol, de Nara fogja jobban tanítani Sasamarut, de Sasamarutól Nara Soma sok mindent tanul. Még néha az apja is, meg a fia is szokott neki ilyen ajándékokat vinni Nara Somának, hogy szeretik, meg ilyesmi, ugye nagyon. Szóval hiányozna a családból ott, ha ő nem lenne. Szóval azt Nara értékelni és szokta és viszonyodni az ajándékokat, amit kap itten, vagyis ezt a jó életet. Szóval nem lesz hálátlan soha. És ilyesmi. Szóval sok újba lesz akkor, sok újba lesz. És ugye Nara Soma, mikor viszi Inutashi no az ilyen dolgokhoz, vagy igen, hát ilyen küldetésbe meg ilyesmi, akkor fog találkozni a Myogával és a Totoszájjal, akkor úgy mondom. Ugye a Totoszáj azt tanulni is fog tőle Nara Somától kovácsolást, mert Nara akkor már elég jó írt az ilyen különféle anyagokhoz, hogy kell belőle fegyvert csinálni és ilyesmi. Szóval Totoszáj tanulni fog tőle, szóval azok is nagyon jó el lesznek az öreggel, akkor Myogával is. Szóval ilyen hármas ilyen szövetség alakul ki, ilyen nagyon jó szövetség. Szóval Nara sok titkot fog őrizni, mert Inutashi no, amit nem akart elmondani Sasamarunak, vagy a anyjának, azt Nara Soma őrzi, úgymond van. Szóval Nara Soma az meg ugye ott, ha azt mondják neki, hogy ne mondd el, vagy ezt tartsd meg, és csak kettő közül maradjon, akkor azt tiszteletben is tartja és nem adja tovább. Szóval majd így elmondja neki, hogy mikor mondja el neki ezeket, meg ilyesmi a kardról, meg stb. Szóval ott tartunk, hogy igazából nagyon bizalmi kapcsolatuk van. És ugye van ez a másik kard, a harmadik kardja, az a gonosz kard. Inutashi no-nak, most az a csontkard, azt hiszem, ami pont az alvilágban meg fel fog jönni, ami arról is szót fog neki tenni Nara Somának, hogy a valókarddal jobb vigyázni, meg ilyesmi. Meg a szájáról is szót fog neki említeni, szóval ismerni fogja a kard őrzőjét, és a kardot is, mert a karddal sok konfliktusok lesz, avval a karddal, nem bírják egymást avval a karddal, nem tudom miért, de nem szívelik egymást, vagy hogy mondjam, szóval. De a kard az meg fél tőle Nara Somától, mert bármikor el tudja pusztítani ő is azt a kardot, de nem fogja megtenni, mert ez pont a két fiúnak a dolga lesz, hogy majd ő pusztítsa el azt a gonosz kardot, mert Nara Soma majd úgy fogja tudni, mikor ez az esemény történik, hogy feltámad a kard a világhordítás kardba, vagyis filmbe, hogy Inutashi no azt elzárta azt a kardot, mikor meghalt az alvilágban, de hát Nara Soma érezni fogja, hogy valami nincsen rendben, meg ilyesmi. Így igazából hát nem nézi meg, mert ő is akkor tudasotul benne, hogy a kard felé lett, mikor már elég erősen pusztít az a kard. Szóval igazából Nara Soma az csak meg eléggé el fogja verni a kardot, egyszer csacázni fognak, de a kard az el fog menekülni tőle, mert nem sok van hátra, Nara kigyírja azt a kardot, mert ugye nagyon haragszik, hogy az élő halottjait
magam mögé akarja állítani, meg befolyásolni az alvilágot, mikor ottan ő a legerősebb királynő, és az ő irányítása alatt áll az alvilág, szóval bántani akarja a családát, akkor úgy mondom. Szóval ezt nem fogja szó nélkül hagyni Nara, hogy az a kard ottan káoszt csinál neki. De amúgy Inuyasha és Sesshomaru fogja megölni a kardot, ő csak igazából elmondja, amit el kell mondani a két fiúnak majd, és segíti az útjukat, vagy hogy mondjam. Szóval igazából akkor, mikor él Inoutashino, ezekről említést tesz neki. Szóval Nara úgy ismeri, mint a rossz pénzt Inoutashino-t és Sesshomarut is. És fordítva is igaz. Szóval mikor mondjuk úgy, hogy Inoutashino, hát igazából nem, mert mondjuk úgy, hogy egyre szorosabb kapcsolat vagy kötelék fonódik is Sesshomaru közt és Nara közt, mert ugye Sesshomaru fel fog nézni Nara Shoumára, és utána, amikor már Sesshomaru a feje fölé fog nőni, akkor úgy mondom, akkor megfordítva lesz, hogy Nara Shouma fog rá, vagyis csodálni Sesshomarut. Igazából akkor már fordítva lesznek a dolgok, hogy ő csodálja. Szóval ilyen... Értitek? Szóval... Hogy mondjam, egy ilyen... Nagyon jó... Akármi lesz kapcsolat köztük, szóval elválaszthatatlanok lesznek Sesshomaruval, Nara Shouma és Sesshomaru. Ugye... akartam mondani? Ugye sok, mondom, hogy kép készül, meg ilyesmi. Ja, és Narának itt van egy nyaklánca, ezt a családjától kapta, nem is a családjától, hanem a mamájától kapta ezt a nyakláncot, egy ilyen ezüst nyaklánc, ilyen különleges izéből készült, és van rajta egy felirat, és egy ilyen hold nyaklánc, amit soha nem vesz le, szóval abba alszik és minden, mert az nagyon fontos számára. Szóval azt, hogyha valaki elveszi tőle, vagy meg akarja kaparintani azt a nyakláncot, minden, annak is van valami ereje, nem tudom mit, lesz neki. Szóval Nara azért nagyon dühös lesz, és azt az emberkét az szétszedi. Kb. Szóval az a nyakláncos senki nem érhet hozzá. Jó, Inoutashino-nak engedő, hogy megfogja azt a nyakláncot, meg megnézze, meg Sesshomarunak, amit a nyakába lóg, de senki másnak nem fogja engedni nagyon. Meg még Lunának. Szóval igazából mondom, hogy ilyen nagyon jó kapcsolat fog alakulni, szóval Sesshomaru soha nem vonatkozik mellette. És Inoutashino se, és a család se, szóval ő már nagyon oda, ő már ott nem lenne ott az a karakter, akkor nagyon hiányozna, szóval ő pótolhatatlan karakter, senki más nem érhet fel hozzá. Szóval nincsen párja, akkor úgy mondom Nara Shoumának. Mert amit keres Rinbe is, vagy amiért szeretni fogja Rint, és a Kagurát, ugye szoktatok csinálni ilyen fan képeket, és Kagomét, szóval ez mind megtalálja Nara Shoumába ezeket a dolgokat, amit keresni fog Sesshomaru egy nőbe. Szóval ezt meg fogja találni Nara Shoumába is.
Szóval azért mondom, hogy nálunk a szerelem majd örök lesz, szóval nem tudnak egymás nélkül élni. Szóval igen, Sasamaru fogja tanítani egy kicsit Illemre, mert Nara az nem lesz nagyon illedelmes, úgy mondván. És kancsikat tanítsa neki. Meg az ilyen dolgokat, szóval így pácikával lenni, mert Nara nem tud majd pácikával lenni, szóval szegény. Ez egy ilyen pillanat is, mikor így szórakozik a pácikával, mivel Nara nem türelmes karakterű, gyorsan megünje és ott hagyja. Szóval ő villával eszik meg így ilyesmikkel. Szóval pácikával nem tud bánni. Még Sasamaru ki is neveti érte, vagyis így jó nézni, hogy killódik, ahol szenved, de Nara az igazából együtt fog nevetni vele, mert mondja neki, hogy együtt érez, nem nevet. Szóval ilyen Nara még az ilyen hülyeségein nevetni szokott. Vagyis úgy mondván, hogy igen, nevet. Szóval vele nevetnek az ilyen hülyeségein, és ő is nevet az ilyen saját baromságain. Mikor ilyen biztosak történnek vele. Szóval igen. Ugye még Inutashino-val sokat is fognak így szakézni. Szóval ilyen szaké estéket is fognak tartani. Akkor Inutashino ugye, mivel bejár a szobájába beszélgetni vele, meg ilyesmi, szóval Narának, mikor még néha elő fog jönni ez a kattanás éne, vagyis a rémálmai, mikor esténként nem fog bírni aludni, néha, vagyis eltűnedezik este is, akkor ilyen, tudod, így kiabálva ébred föl, vagy így hogy mondjam, hogy gyötrik itt a rossz emlékek. Szóval még időnként, mikor nem mer aludni, vagy így elkezd megbolondulni, akkor Inutashino megy be hozzá és vele alszik, még Narasoma nem alszik el, vagy még nem lesz nyugodt állapotban. Szóval addig ő ottan van vele, de ilyen intim kapcsolatban soha nem kerülnek. Még néha Sasamaru is, mikor ilyen problémája van, ilyen lelki problémája, vagy ilyesmi szomorú, akkor Nara szokta felvirítani, meg ilyen komoly dolgokat is ő szokta így mindegyik végasztalni, szóval Nara a végasztalója, és fordítva is igaz. Szóval néha így együtt is alszanak Sasamaruval, meg is sétálgatnak, kirándulgatnak. Szóval nagyon összeszoknak Sasamaruval, elválaszthatatlanok lesznek. Szóval Narasoma végigkíséri Sasamarunak az életét. Szóval igen, sok új dolog lesz itt. Szóval, és még hozzá akartam tenni, hogy Narasoma sajnos szőrös, vagyis azt úgy értem, hogy sajnos szőrös, hogy csak a haja és a szempillája és szemöldöke van, de minden máson kopasz, vagyis nincs szőre, akkor úgy mondom neki. Még ott lent is az alvalzánál is kopasz. Szóval kopasz csirke, akkor úgy mondom. És a honnajána is, szóval neki nincs szőrzete. Ottan a nőknek ott nincs szőrzete. Csak haja, meg szemöldöke, meg szempillája. Meg ilyesmi. Szóval igen, szóval ilyen nagyon cuki dolgok lesznek, ilyen Nara az ilyen nagyon cukor felett és minden. Szóval ő bárhogy vicces karakter, és bárhogy tud mindenből viccet űzni, bár a komoly dolgokból nem szokott. Szóval, hogyha valamit ki akarnak szedni belőle, vagy elárulni, mert ugye Sasamaru fog ilyen kérdéseket feltenni neki, amit az apja megtiltott, hogy mondjon el Sasamarunak.
Szóval Nara az nagyon jól tudja kikerülni az ilyen kérdéseit, és Szóval nagyon jól el tudja így terelni a témát arról, amiről nem akar beszélni. De Sesshomaru ismeri, szóval tudja, hogy mikor hazudik neki, meg ilyesmi. Mikor szomorú, bánatos, és ilyesmi, de ez fordítva is, ahogy mondtam, igaz. Szóval akkor inkább hallgat, vagy nem mond semmit. Szóval igen, szóval még ott a tetőn is szoktak így nézni így a holdat, meg így csillagokat. Szóval ilyen cuki dolgokat csinálnak együtt. Narashoma ugye sok fénykép készül, már neki van ilyen mobilja, meg ilyesmi, a Inutashinoval is, és a Sesshomaruval is. Ilyen emlékek, akkor úgy mondván. És ugye, mikor már és így fog a szerelem majd kialakulni köztük, ez az erős szerelem. És ugye Sesshomaru már felnőtt, vagyis nagyobb, már életkorú férfi lesz, akkor úgy mondom. Szóval akkor még ugye akkor lesz az, hogy egymásba esznek, vagyis szerelmesek lesznek Narashomával. Szóval igazából elviszi Sesshomaru így randizgatni. Szóval már akkor látszik, hogy Narashoma is vonzódik hozzá. Szóval nagyon Sesshomarura meg így egymásra vannak hangolva. Szóval Sesshomaru igazából megcsókolja. És így lesz szerelmük, vagyis kapcsolatuk, hogy egy nagyon szép este lesz, mert Sesshomaru romantikus, de Nara is romantikus, szóval az majd együtt lesznek, akkor ki fog derülni, hogy Nara is ilyen romantika királya, meg sokat bújik Sesshomaruhoz, mert mikor ugye valamitől félt, vagy megijedt, akkor mondtam, hogy Inutashino háta mögé bújt, de mikor már Sesshomaru ugye magasabb nála, szóval a feje tetejére nől, akkor az ő nyakába ugrik, és ő háta mögé búj, meg ilyesmi. Szóval Narashoma már akkor igazán ilyen nőies karakter lesz, szóval fiús lesz, de már inkább ilyen nőiesebb kinézete lesz, vagy hogy mondjam, az idők során. Szóval együtt fognak tapasztalni Sesshomaruval jó-rosszat. Szóval végigkísérjük egymás életét, így mondván, a család és Narashoma. Szóval igen, itten már összejönnek Sesshomaruval, de még mivel Nara az nehezen bízik meg az emberekbe és ilyesmi, szóval igazából még összejönnek és romantikáznak, de még Nara az még az intim kapcsolatukkal, vagy hogy mondjam, várni fog egy kicsikét, mert most ilyen gyerekvállalás, meg az ilyesmi, ez nem jó neki pont, de Sesshomaruval, hogy mondjam, kitartanak egymás mellett mindörökké. Szóval Narát azt már igazából ő fogja védeni, támogatni mindenben, és szóval neki Sesshomarunak olyan lesz Narashoma, mint egy kincs, egy ilyen örök kincs, amit nagyon véd, és senki nem veheti el tőle. De Narashoma az olyan hűséges lesz hozzá, Sesshomaruhoz jóban, rosszban, halálban, mindenben, hogy nem fog átpártolni másik férfihoz, és ez vonatkozik Sesshomarura is, szóval ő is kitart a végsőkig Narashoma mellett.
Szóval igazából akkor ott élnek Sasamarunál, vagyis a házába, és el lesznek. Szóval dőlött a lavúr, akkor úgy mondom. Szóval már ő is sok mindent tanult, Sasamarutól és Sasamaru és Narasimamától, akkor már fejlettek lesznek mind a ketten, személyiségileg is, és külsőségekben is, vagyis így erőrétileg, akkor úgy mondom, mert néha együtt edzettek, mikor Inutoshi no edzette mind a kettőt néha, harcilag és mindenhogy, szóval igazából hihetetlen kapcsolat fog létrejönni Narasoma közt és Sasamaru közt, mikor oda kerül, és utána is, mikor szerelmesek lesznek. Szóval igen, szerintem, de már akkor elmeséljem. De már nagyon hosszú videó lesz, mindegy. Úgyis azt mondtam, hogy hosszú videó lesz ez a történet, vagy ez a storytime-os dolog. Szóval utána ugye akkor már Inuyasha útban van, vagyis úgy mondom, hogy születik, szóval Inutashi no ugye Narasoma azt tud, hogy Inutashi no egy másik nővel van, vagyis jár másik nőhöz, de ő nem akar ebbe a mizériába beleavatkozni, ott a dolgokba, ott a családi dolgokba. Ő csak van és él kb. És ugye Sasamaruval el vannak, szóval ő az ilyen elmondja a véleményét, hogy ez jó, úgy csinálod, ahogy te akarod, meg egyebek, de szerintem ez, hát, tudod így elmondja a véleményét, de nem avatkozik bele ebbe a családi dolgokba ott nála, vagy náluk. Szóval tud minden kis titkáról Inutashi no-nak, mert megosztja vele. És ugye, ezt mondom, hogy fordítva is igaz, Narasománál, hogy ő is megosztja vele. De utána már jobban, ugye akkor már nem? Jó. Akkor már Sasamaru is ugye úgy ismeri, mint a rossz pénzt Narasomát, szóval ez fordítva is igaz. De nem unatkozik, mert mindig tud új dolgokat, vagy új ismereteket ismer meg róla, meg új dolgokat mutat, vagy hogy mondjam. Szóval akkor már pont mikor meghal Inutashi no előtte, és Sasamaru is így kezd így vagyis így együtt kezdnek így kilepülni a fészekből, akkor úgy mondom. Szóval Nara akkor kap egy olyan hírt, hogy a családjáról, hogy meghaltak a harcban, mikor volt az a csúnya háború. Szóval ezt jó későn fogja megtudni Nara. Szóval igazából szóval pont még a kapcsolat elején, vagyis kapcsolatuk elején, mikor szerelmesek lesznek Sasamaruval, akkor történik ez, mikor el kell mennie, és ugye akkor kapja ezt a levelet a élő halottól, vagyis a orvostól, hogy ez a hír, mert ott ha nincs ott Narasoma, akkor az orvosnak adja át a stafétát, vagy a botot, akkor ő felel mindenért. Szóval, ha valami olyan van, akkor meg Narasomával megbeszélik, hogy most mi legyen, hogy legyen, egyebek. És ott a Narasoma igen mond rá, akkor mehet a terv, meg az ilyesmi. Szóval előtte mindig egyeztet az orvos, ott ilyen királyi dolgok vannak Narasomával. De ő a második ilyen megbízott, vagy hogy mondjam, az alvilágba. Szóval
Narasolma akkor tudja meg, hogy meghalt a család, meg mi történt a várossal, akkor vissza is fog menni oda az ő bolygójára. Azt hiszem megint egy ilyen nem sokáig tartó korszak. Hát 1-2 év. Mindegy. Szóval ott elintézi a dolgait. Ugye nagyon megviseli megint ez, hogy meghalt a családja, mert azért szerette őket, még ha átkozta is őket és halálba kívánta őket. Szóval Nara megpróbál feléleszteni őket alkémiával, mint ahogy van a Fullmetal Alchemistben, de ugye Nara akkor még nem tudja, hogy, vagyis akkor még vonatkoznak ezek a szabályok rá, hogy adjon valamit cserébe, ott élesztesz valamit föl. Szóval Nara igazából megpróbálkozik vele, akkor megint előjön ez a kattanténe, vagy megbolondul, és akkor Narasoma az igazából megint legyengül, ugye, mert igazából az fogja kérni tőle az élesztés, vagy az alkémiás tuci-muci, hogy kb. Erőt veszel valamennyit tőle, vagyis képességeket, és igazából nagyon csúnya lesz, mert így ilyen nem akarják meg a lábát, hanem így, hogy mondjam így, hát igazából egy belső szerve nem lesz meg, szóval azt cserébe kéri, vagy valami ilyesmi. Szóval eléggé, hogy mondjam, megsínli a dolgot Narasoma, akkor ugye megint ilyen visszatér a földre, vagyis a Japánba, már előtte még ott Teng, szóval megint egy kis ilyen elkezdi az ilyen csavargó életmódját, vagy hogy mondjam, Narasoma. Szóval igazából megint ott van, ahogy volt, és utána ugye visszajön de a búcsú nélkül megy el Sesshomarutól, szóval csak így egyszer eltűnik, szóval nem búcsúzkodik el, mert Nara az nem szeret búcsúzkodni senkitől, ha nem muszáj. Szóval igen, mert Sesshomaru mikor még együtt vannak, meg ilyesmi kapcsolatuk elején, de amúgy is hozza neki az ilyen szép ajándékokat neki is, meg az ilyesmi. Cseresznyefa, bambuszerdő, vagyis cseresznyefa ágat, mert Narasomának a cseresznyefa a kedvenc virágja, meg a rózsa, szóval hozza neki az ilyen tárgyakat, meg az ilyen mindegy ilyen cuki dolgokat, ilyen romantikus ajándékokat kap tőle. Szóval még Nara néha meg is könnyezi, hogy kap ilyen szép dolgokat, mikor tudja, hogy nem érdemli meg ilyesmi. Szóval ő egy igazán rendes ember, vagy hogy mondjam, egy kincs. Szóval visszatérve, ugye mondtam, hogy Nara az Teng valameddig, utána visszatér a dalvilágba, de mivel nem jó állapotban lesz szegény, vagyis megint így megsínli a dolgot, és ugye meg kell ölni akiket felélesztett a családját, de a testvére az nem halt meg, mert az is elmenekült akkor a földön, szóval csak az anyja meg az apja fog meghalni a háborúba, mert akkor már a testvére, az idősebbik nem fog otthon lakni, az nem tudjuk, hogy mi lesz vele, de kb. Szerintem az is éli a világát. Szóval megpróbálja azokat feléleszteni, de hát ilyen szörnyek lesznek belőle, vagyis ilyen zombik, vagy én hogy mondjam, olyan mint a Edwardnál, mikor feléleszti a anyját, igazából az anyját, de itt az apját, inkább az anyját, de Narasoma mind a kettőt, szóval meg kell ölnie igazából akiket felélesztett megint.
szóval hiába élesztette föl, vagyis áldozta föl a képességét, vagyis pár képességet és a belső szervét, szóval feleslegesen. Utána a Nara az ugye, ez megint kicsinálja a lelkét, vagy hogy mondjam, és ugye megint kóvágásba kezd, vagyis a rossz életét folytassa, de ugye Inoutoshinó is nem fog elbúcsúzni meg senkitől, szóval csak úgy elmegy. Egyszer csak. Szóval Sasamaru nagyon is szomorú lesz, és szerintem meg is fogja siratni, hogy csak úgy otthatta, mert nem volt ideje megmagyarázni a dolgot, meg Nara nem is szereti. Szóval úgy csak úgy otthagyja a családot, búcsú nélkül, minden nélkül. Utána ugye Sasamaru az írja az ilyen szép leveleket neki, romantikus leveleket, hogy merre van Narám, mit csinálsz, hol vagy, hiányzol, gyere vissza hozzám, stb. Az valahogy meg is kapja és el fogja juttatni oda az alvilágba Sasamaru. Szóval igazából, mivel Nara nem bír Sasamaru nélkül élni, Sasamaru se Nara nélkül, szóval együtt lélegeznek és csinálnak mindent, így majd vissza fog menni hozzá, de előtt a Narashoma ugye megint így jár világokba, vagyis így csavarogni fog. Szóval Narashoma az akkor kap egy olyan levelet, hogy ráhattak egy ilyen várat, és egy ilyen királyságot abba a világba. Szóval igazából Narashoma meg is keresi azt a várat és ilyesmi, de akkor ugye poros volt, lepukkant, senki nem lakott benne abba a várba. A vár az úgy néz ki, hogy van egy vár, és az pont így a szigetet, ahol van az a vár, így tenger veszi körül, és ilyen tartományok vannak ott is. Szóval tenger veszi körül az egészet, szóval hajóval meg repülővel lehet így, vagy ilyen repülő dolgokkal lehet megközelíteni. Szóval Narashoma ugye el is foglalja a királyságát, és újjá fog születni az a királyság, mert ugye akik ott élnek, meg ilyesmi, abban a világban, vagyis azon a részen, vagy appon, vagy hogy mondják a WoW-ba is olyan, mint a WoW-ba, hogy lesz neki egy egész ilyen szigete Narashomának, vagyis egy királysága, amiben ilyen tartományok vannak, szóval igazából Nara beköltözik a várba, ugye az élőhalottak az ilyen szolgái, vagyis a katonái, aki védi a várat, akkor az ilyen szolgálói, meg ilyesmi. És ugye akkor ugye valahogy így a Narashoma ugye, mivel szeretik az emberek meg ilyesmi, a démonok, szóval az ilyen, aki kér tőle ilyen jó szívességeket, meg így jót tett vele Narashoma, vagyis így ugye mindegy, az ilyen nem rossz embereket, hanem az ilyen jó embereket befogadta úgy, szóval igazából befogadta oda a várához és várához, és így jött létre egy ilyen mindenféléből álló nép neki, vagy törzs, akkor úgy mondom. És így ugye a többi, akkor már volt ilyen uralkodók, vagyis hogy mondjam, a tartományban, aki a másik városokat irányítják. Szóval Narának akkor, szóval így a japán ilyen ünnepeket, és az ő ünnepeit így összehozza, vagyis így tartanak mindenféle bulikat és ünnepeket ottan. És ugye ottan már meg fog jelenni
az ilyen bambuszerdők, szakura erdő, az ilyen gyönyörű tájak, akkor a szakurák, és az ilyen mindenféle, ami Japánhoz kapcsolódó. Még a mestere, aki ugye nagyon régen elvált tőle a mesterétől, aki tanította, az is ott fog lakni az erdőbe, szóval neki lesz egy ilyen nagy akadémiája, vagy mi az ilyen szerűsége, ahol sok ilyen tanítványát fogja tanítani, így Nara így el is fog járni néha hozzá meglátogatni, mikor tudomást szerez róla, hogy él a mester. Már úgy tudta, hogy mindenkit megölt vagyis úgy tudta Narasom, hogy a király mindenkit megölt maga körül, aki barátja volt, vagy kapcsolatba állt vele. Szóval igen, ott a mesteréhöz el szokott látogatni néha, meg ilyesmi. És ugye Narasom, amikor már újraépíti az apjának a királyságát, mert eleinte ugye a testvére fogja irányítani a királyságot, de nem sokáig, mert a testvére nem érdekli az ilyen királyi dolgok, vagyis az ilyen... Mindegy, ő nem akar királynő lenni, az a lényeg, ő... Szóval Narára hagyja az egész királyságot, az úgy szépen eltűnik megint. Szóval Narasom igazából övé lesz a királyság, és akkor ottan békében él mindenki, és harmóniába. Szóval ott valaki megpróbálja vagyis felborítani a rendet a királyságba, akkor azt alaposan megbünteti, vagy kitagadja a népből, de nem is próbálja meg senki megtörni ezt a jólétet, mert nagyon jó királynő lesz Nara, mert igazából mindent meg fog adni a népnek, amit kér, persze a jót, nem a rosszat, és ugye sok tisztelni fogják és szeretni, szóval ott is egy olyan lesz, mint egy család, csak ugye tudják, hogy mégis Nara a királynő, szóval na, értitek, hogy azért mégis rend lesz ottan. Szóval igazából, mivel ottan nincsenek szabályok ott a királyságban, vagyis az az egy szabály van, hogy a harmóniát ne tedd tönkre, meg ilyesmi. Szóval fölösleges ilyen hadjáratokat ne csináljál, vagyis értitek? Szóval ottan egy szabad királyság van inkább. Szóval Narának egy nagyon jó kiépített királysága lesz. És ugye Narasómának a vára körül lesz egy ilyen nagyon erős védőpajzs, amit csak ő tud lebontani, meg bármit csinálni vele, szóval ellenség oda nem jut be Narasómához. Szóval az a pajzs az elpusztíthatatlan, de nem látszik, csak amikor megtámadják a várat, vagyis a pajzot, mert Nara mindig a váron kívül csatázik. Ugye, és ugye a többi ilyen tartománya vagy vezetővel mindig ilyen megbeszélést tartanak, ilyen királyi megbeszélés, és mivel Nara a fő góré ottan a fő királynő, szóval ameddig ő nem okozza le a dolgot, addig nem mehet a dolog. Szóval ilyen kerekasztal beszélgetéseket tartanak, akkor úgy mondom, és Nara ugye Narának innét fog majd kikerülni a Poducere, az új Poducere, aki majd ugyanígy támogassa a zenei pályájába, és és a zenekar tagjai, van ott már elég modern világ lesz, szóval ott már rendesen mindegy, egy elég modern korszak lesz, vagy hogy mondjam. Szóval ott a régiség keveredik az újjal. Szóval ottan már igazából gépek, autó, mindenféle állat, és ilyen modern dolog lesz.
de ugyanúgy földművelnek ott is, akkor ilyen gyárak ottan nincsenek, meg ilyesmi Narasómánál. Most mivel igaz, hogy modern mondtam, hogy világ, elég modern világ, de ilyen inkább ottan ilyen földművelés megy, meg ilyen varázslat tanulás, meg ilyen állat tanulás. Szóval ottan igazából az ilyen káros dolgok ottan Nara az mellőzi, meg ott nem jelennek meg Naránál. Szóval igazából persze, hogy inkább Nara autók lesznek, meg repülők, meg hajók, meg ilyesmi, mint a WoW-ba, meg motor, meg ilyen a apám kínja, de ilyen varázslatos világ lesz, szóval ilyen nagyon szép tájak lesznek, és hegyek, völgyek, folyók, egyebek, szóval nagyon szép királyság lesz és fejlett, szóval ilyen káros dolgok mellőzve lesznek Narasómának a világába, szóval ott inkább ilyen, tudjátok, mint a játékokban, meg az ilyen filmekben, ilyesmi dolgok lesznek, ilyen mégis régi, de új. Na. Szóval Narasómának innét fog kikerülni a producere, és a zenekarnak a tagjai, vagyis a dobos és a 2 gitáros. Már Narasómán lenne a 3. gitáros, de ő gitározik, de nem... Szóval gitározik, de ő inkább az énekléssel foglalkozik. Szóval Narasómának ilyen... olyan lesz a vára, hogy így a vára az így látszik, de majd teszek be képet, és alul ottan egy ilyen árokszerűség, vagy hogy mondjam, mint a nem tudom melyik város a WoW-ba, de értitek így a árokszerűségbe, vagy abban valamibe, ott lesz így ilyen a városrész, vagyis így a városrész, és fönt a városfali körbe. Meg ott is a városfal mellett lesznek ilyen házak, vagy ilyen izék. Szóval Narának így néz ki a vára kb. És ugye úgy van, hogy van az sok ilyen szoba, fürdőszoba, akkor emeletes ugye a vár, akkor van egy ilyen privát szobája, vagyis ilyen falba beépített szoba, ami így egy ilyen folyosó van, és ilyen hég, ilyen befagyasztott ilyen nem emberkék, hanem ilyen minden cuccok vannak így befagyasztva, ilyen különféle kardok, szerzemények ugye, amit a csatából hazahozott, szóval ilyesmi. Meg ott lesz egy ilyen könyv, ami hozzá kapcsolódik, egy ilyen varázskönyv, ami leírja az egész történelmét Narasómának. Szóval Narasóma, ő őrzi azt a könyvet, és csak ő tudja kinyitni, meg ilyesmi. De az... Szóval minden lesz egy ilyen izébizéje, amin ide át kell menni, és lesz egy ilyen szoba, ahol itten csinálja így a páncéljait, a fegyvereit, meg az ilyesmi, szóval ott lesznek az ilyen kovácsolós cuccai, vagy hogy mondjam. Meg ott lesz egy ilyen nagy gép, ilyen modern gép, ami ilyen számítógép, ami mindent tud csinálni igazából, és egy ilyen modell asztala, meg ilyen szerszámai, meg ilyesmi, amivel tud dolgozni. Szóval meg ugye Narasómának lesz egy ilyen stúdióterme, egy ilyen nagy stúdióterme,
ahol ugye ott zenél és csinálja a dalokat és a felvételeket. Ugye lesz egy ilyen nagy terem, amit mondtam, hogy ilyen kerekasztal beszélgetéseket tartanak. Akkor lesz egy ilyen királyi szék, vagyis ilyen ülők egy ilyen erkéllyel, ahova kiáll és szónokol, tökel. Akkor ugye mondtam, hogy lesznek királyi szobák, akkor ilyen nagyon modern fürdőszoba és szobái. Akkor lesz egy ilyen nagy konyha, ahol Sasamaruval esznek sokat, vagyis ott esznek a legtöbbet. Szóval igen, és nagyon jó szakácsai lesznek, szóval nagyon jó fel lesz szerelkezve. Szakácsai lesznek, szóval éhezni már nem fog, az biztos. Szóval kitűnő ilyen séfei, vagy hogy mondjam, van, aki jártas mindenféle ilyen gasztronómiában Narasómának. Persze, hogy élő halottak, de Narának pont az a jó, hogy olyan élő halottak vannak ott nála, aki érte a kovácsoláshoz, az orvosláshoz és a szakács, akkor tudjátok, ilyen mindenféle szakmából jönnek, úgy mondom. Szóval Narasóma az úgy jó felkészült lesz így is, vagyis jó kis emberei lesznek, élőhalottai, és a haderőben is jó kis emberei lesznek, szóval senki nem tudja elpusztítani és legyőzni, mert nagyon erős serege van, és fel lett ugyanígy. Szóval a nép az meg ugye mindig mellé áll és szereti, szóval nem hagyják, hogy a királynőjüket csak úgy molesztálják vagy bántsák. Szóval igazából Narasóma nem fog sokat királynőködni, vagy hogy mondjam, mert ugye Sasamaru az minél hamarabb vissza akar térni. Szóval lesz egy ilyen másodlagos vezető ott is, egy ilyen, aki intézi a dolgokat, vagy hogy mondjam, a királyságba. Egy ilyen nagyon megbízható ember, szövetséges. Mert Nara tényleg olyan embereket választ, aki tudja, hogy az örök valósági kitart mellette. Szóval igazából ugyanitt is nem fog nagyon részt venni a királyság irányításban, hanem a második ilyen emberére bízza. Szóval igazából ugyanígy megbeszélik, amit kell Narasómával, blablabla. Szóval engedélyt kér tőle, meg úgy intézi az ilyen papírmunkákat, a leveleket, stb. Ugye, igen. Szóval igazából Narasóma vissza is fog térni, mert ugye megkapja a leveleket, amit írt sokáig Sasamaru neki, de ugye Sasamaru is akkor csinálja a dolgát, meg tovább öregszik, vagy hogy mondjam. Szóval Nara az hamarosan vissza is fog térni, de pont akkor fog Nara visszatérni Sasamaruhoz, mikor meghal Inutashino. Szóval már Inuyasha akkor már megszületik, szóval Izayuról tud meg ilyesmi, szóval elmondta ezeket Inutashino, mert minden ilyen tudjátok fontos dolgokat. Szóval igen, Nara az sok titkot őriz. Szóval mikor épp visszatér, akkor már meghalt Inutashino. Szóval nagyon bántani fogja a halála, vagyis Narasóma az nagyon szomorú lesz, és nagyon megviseli a Inutashino halála.
és ugye akkor már igazából Japánba fog maradni, és ugye, hogy mondjam, akkor már Sesshomaru nem lakik ottan, akkor már ő csatázik, meg úgy tudjátok, amit csinál ott a animébe. Ezeket a dolgokat műveli. Szóval visszatér a halál, vagyis amikor meghal Inutashino, és akkor ugye Narashoma az mondjuk úgy, hogy ilyen különféle császároknál katonáskodik, vagyis ilyen szamurálkodik, inkább úgy mondom, hogy katonáskodik, szamurálkodik, szóval ilyen császároknál különféle szolgálatba áll, és ugye akkor még ugye Miyugával beszél, vagyis tartja a kapcsolatot meg Totoszájjal, szóval igazából ő fogja elvinni Sesshomarunak a Tensaigát, mert bár még ugye Narashoma még egy év, megint 2 év, ugye nem akar még úgy találkozni Sesshomaruval, mert még nem érzi magát úgy lelkileg úgy felkészülve, hogy találkozzanak újra. Szóval akkor fog majd találkozni Sesshomaruval, amikor ugye majd el kell vinni a kardot, nem Totosai fogja elvinni a kardot, hanem ugye Narashoma már Totosaival ugye beszélgetnek, meg Miyugával is tartják a kapcsolatot, és ugye lássa a Totosai és Miyuga is, hogy nagyon hiányzik neki Sesshomaru és szereti. Sesshomaru egy pillanatra se felejti el, gondol rá erősen, mert el vannak veszve egymás nélkül, akkor úgy mondom. Szóval elviszi Narashoma a kardot, egy cuki üzenetet ugyanúgy otthagy a fán, és felakasztja így a fára. A fa az ugye nem megkéri Narashoma, nem mondja el, hogy ő volt, vagyis ő járt, de Sesshomaru ismeri Narashomát és az írását, csak kézírását. Ugye már a kancsikat nem mindig jó tudta leírni, vagy helyesen, hiába tanította meg neki. Azért... Na. Szóval Narashoma, ha valami nem jut eszébe, vagy nem tudja úgy leírni, akkor más nyelven kezd így írni, vagyis ilyen írást izél. Szóval Sesshomaru még pont mikor vele lesz, meg is fogja tanulni, vagyis érteni fogja az ilyen kézi jeleit, hogy így mutogat harc közben, meg ilyesmi. Vagy hogyha valami olyan van, hogy nem tud beszélni. És érteni fogja Sesshomaru azt is, hogy a másik nyelven kezd így hadobálni neki. Szóval ezt így érteni fogja Sesshomaru. A másik többi nyelvét is, mert megtanítja Narashoma. Sesshomaru meg ugye a ottani japán dolgokra, már ugye ami van ismerete Japánról, azt ő tovább fejleszti neki. Meg így tudja, meg így ilyen, igen, értitek, hogy ilyen japán dolgokat megtanít neki, de ezt túl Inutashino is tanítja neki, de nem, mondjuk úgy, hogy mindegy, Sesshomaru jobban tanítja, na, mondjuk úgy. Szóval igazából elviszi, akkor így lebukik Narashoma, meg érzi Sesshomaru az illatát, meg a erejét, azt a nagy erejét, hogy valaki van itt. Szóval Nara az nem tud hazudni Sesshomarunak. Szóval észreveszi Sesshomaru, hogy itt van Narashoma, és keresi is, meg ilyesmi. De mivel Nara az nagyon ügyes lopakodó, és láthatatlan tud lenni, így nem fogja megtalálni, meg észrevenni. De utána, ahogy a kard az nála is lesz, vagy ott hagyja Narashoma, utána egy olyan 5 nap múlva
ugye vissza is fog térni, újra találkoznak a két szerelmes Sesshomaruval. Szóval újra együtt, és Nara már nem is fog elmenni tőle, meg így elválni. Narasoma igazából már úgy igazából az alvilágba fog járkálni, a Japánba, és az ő királyságába. Szóval igen, ilyenkor fogja Sesshomarut így levinni az alvilágba, vagyis megismerkedni ott az ottani dolgokkal. Akkor az ő modern világába, vagy a királyságába. És ugye Sesshomaru is néha vagy otthon oda mennek haza Narasomával, vagy az ő világába, szóval ez változó. De előtte, még mielőtt viszonylag Sesshomaruhoz, ugye Inuyashára fog is vigyázni Narasoma, szóval Inuyasha már nem a kicsi, vagyis nem csecsemő, de nem is nagy, szóval még gyerek, szóval Narasoma, vagyis Izayuival párszor találkozott, és nagyon jó kijöttek, szóval Izayui, szóval pár ilyen hónapig, hát egy évig max ott fog lógni Inuyashánál, szóval Inuyashát ugye bántják, mert félszellem meg ilyesmi, szóval Narat mindig kivédi, és játszik vele meg ilyesmi, szóval nagyon egy jó barátság fog kialakulni ott is, és Izayó is örül, hogy ott van és segít neki Inuyashával kapcsolatban, és Inuyashát tanítja ugyanígy a harcilag és személyiségileg. Szóval előtte, mikor még terhes volt ő Izayoi, azt ugye Inutashino mondta, hogy rábízza ott, ha meghal egyszer Inutashino, hogy rá fogja bízni a gyerekeit, mert tudja, hogy jó helyen lesz mind a kettő Narasoma védelmébe és védő angyal szerepébe. Szóval nagyon örül neki, hogy Narasoma oda került, és ilyen jó kis karakter, vagy hogy mondjam. Szóval Narasoma az igazából akkor fogja megismerni ezt a gonosz Takemarut. Szóval vele a Takemaruval sokat fognak csatázni és veszekedni, mert ugye a Takemaru az mindig rosszat akar Izayoinak, meg szerelmes, meg ilyesmi. Meg ugye Narát, ugye Inuyashát azt el akarja majd pusztítani Takemaru. Vagyis igazából nem. Vagyis nem akkor úgy mondom, hogy inkább említést fog tenni Narasomának. Vagyis Narasoma igen találkozik vele Takemaruval, mikor már Izayóhoz jár a hogy hívják? Inutashino, de igen, akkor fognak inkább csatázni, meg vitatkozni, mert néha Nara is ott van, mikor megy Izayóhoz Inutashino, szóval mondom, hogy Inutashinónak minden kis titkát és ilyesmi tudja, de ebbe a családi szerelmi ügybe ő nem akar beleavatkozni. Ő amit rábíz, hogy mondjam, Inutashino feladatot ő az elvégzi, és ennyi. Szóval igen, akkor találkozik Takemaruval, és mondom így, nem jönnek ki jó egymással, utána rosszul mondtam, mert utána ugye Inutashinoval meghalt Takemaru is. És ugye akkor Narasoma Inuyashára vigyázni fog egy évig kb. Vele nem lesz olyan sokat, mint Sesshomaruval, de nagyon jóban lesznek.
Na, már kezdek fáradni, szóval bocsánat. Elfelejtettem. Inuyashával, szóval sokat fognak így játszani, meg így szórakozni, meg ilyesmi, szóval így őt nem fogja így elvinni így a alvilágba, meg a modern világba, még Sesshomarut, meg így elvinni, csavarogni, meg ilyesmi. Csavarognak, de így Japánba. Szóval őt nem viszi ilyen nagy utazásokra, vagy hogy mondjam. És ugye és utána lesz az, hogy ugye Inuyashát ott hagyja, mert már akkor Inuyasha ugye mondjuk úgy, hogy felnől, vagyis ilyen 10-11 éves korától ő ott hagyja, ő már nem fog vigyázni rá, szóval elválnak egymásnak az útjai. Kb. Szóval Izayuival jól meg lesznek a Narashoma, és örül Izayui, hogy vigyáz rá helyette is néha, amikor nem bír, meg neki is kötelességi feladai vannak, vagy hogy mondjam. Mivel Izayui is egy királynő, vagy ilyen nemes, vagy hogy mondjam. Szóval akkor császárnő is női viselkedni kell, vagy császárnőnek kell lenni, akkor úgy mondom. Szóval akkor igen, szóval jár, vagyis vigyáz és jár Inuyashához, Narashoma, és nagyon jól megvannak, szóval eljátszanak és beszélgetnek és így elvannak. Szóval Narának a úgymond már meg fog szűnni az a elborult ténye teljesen, és csak a rossz ténye lesz, ami az is sok mindenben változni fog, szóval már nem lesz olyan nagyon kegyetlen és pszichopata, vagy hogy mondjam, szóval sokat fog változni a negatív énje is, akkor már a pozitív énje lesz csak, a negatív énje csak a harcokba használja, semmi másba úgy. Az néha fog előjönni. Szóval igen, és itten ugye aztán megy a kardos rész, amikor visszahozza a kardot Sesshomarunak, és ugye újra találkozik a szerelmes pár. Bár ugye előtte Kikyo az, akinek, vagyis Kikyo az, aki a Inuyashának az első csaja lesz. Abban Narashoma nem fog vele jó kijönni, Kikyoval, nem fogja szeretni. Szóval nem szimpatizálnak. A Kagomével és a Sangoval és a többi ilyen szereplővel, azokkal nagyon jó el lesz és szimpatizálnak. Kagoméval még főznek is, meg Kagoménak még segít is a tanulásba, a modern világban, mert ő úgy közlekedik a világokba, hogy akar Narashoma. Szóval igazából nagyon nagy barátnők lesznek Narashomával, akkor úgy mondom Kagome, Sango és a többi karakter. Igen, Miruko az megpróbálja ugyanígy tapizgatni, meg mindegy, így értitek, mint ami Sangoval akar. De Narashoma ugye nagyon utálja, hogyha fogdossák, vagy mit csinálnak vele. Szóval ő nagyobb pofonokat ad, mint Sango, szóval inkább nem próbálkozik Miruko, úgy van vele, hogy látszik, hogy kemény csaj, meg oda mondja neki a dolgot, hogy haver, ne inkább, ha kedves az életed. Szóval Miruko nem próbálkozik ilyenekkel, inkább el van. Szóval igazából Narakuval megint nem jön ki Narashoma, megint ilyen rivalizálnak egymással, de hidegen hagyja, mert
gyenge karakter, és ő nem foglalkozik ilyen gyenge karakterekkel. Szóval nem éri fel, akkor úgy mondom. Akkor abból az a 4 harcos, vagy az a hős, vagy hogy hívják, ami van, az a szépen mondva homár fiú is, meg az a, tudjátok, az a, érte? Szóval az ilyen Inuyasának és Sesshomarunak az ellenségeivel, akkor úgy mondom, Naraval nem szereti, és nem fogok vele szimpatizálni, de úgy Inuyasának és Sesshomarunak az ellenségeivel nem is foglalkozik, ha nem muszáj, mert neki megvan a saját gondja ott a ő világába. Szóval igazából Narashoma az úgy van ottan, és Sesshomaruval van abban a világban. Ő inkább így segít nekik a harcok, segít neki a harcokba, de ő nem vesz ilyen nagyon részt benne, vagy hogy mondjam, abba a világba, így a harcokba. Csak úgy inkább segít nekik a útjuk során, vagy így elkíséri őket a anima végéig. Szóval segít a káoszba, akkor úgy mondom nekik. És a filmben is, de igazából. Szóval igazából ugye találkoznak Sesshomaruval, akkor újra egymásra találnak, akkor Sesshomaru többet nem is akarja elengedni, vagyis ne tűnjön el így Nara soha nélkül. Szóval megszígyen Sesshomaru nagyon, és ott valami, csak úgy elmész szó nélkül, és nem szól neki, meg hogy ugye mondtam, hogy inni fog sokat, szóval alkoholista lesz, és ez Sesshomarunál is elő fog jönni, ez a betegénye, vagy ez a beteg lelki állapota. Szóval megismerik a Sesshomaru lassan a negatív vényét, nem csak a pozitív vényét, de Nara úgy fogadja el Sesshomarut, ahogy van, jóban, rosszban, vagyis a jó részével és a rossz részével, és Sesshomaru is így van Narával, hogy a jó részével és a rossz részével ugyanígy elfogadja. Szóval úgy szeretik egymást, ahogy vannak és léteznek, és Inutashino is így szeretne látni, ahogy van és létezik, és ő is Inutashinót, szóval mindenki úgy szereti Narát és elfogadja, hogy ő van és létezik. Szóval Sesshomaru és Nara igazából, onnét igazából. Szóval Nara már mikor az a korszak következik, hogy nyugodtság van és senki nem zaklassa, mivel az ellenségeit az kinyírta, mindent ami volt. A többi ellensége meg ugye mindenki azt hiszem meghalt, nem él már. Szóval akkor már úgy beindul neki a Star karrierre is. Szóval akkor sokat fog elkezdeni dalokat írni, turnézni, vagyis inkább turnézni azt nem annyira, de így koncertezni sokat fog, de úgy csinálja minden, hogy egyensúly legyen, szóval Sesshomaruval is tudjon törődni, szóval nem hanyagolja el Sesshomarut. Még Sesshomaru néha el is fogja kísérni a koncertekre, de nem énekel vele, csak úgy a háttérbe úgy szorít neki, vagyis így bizéli, támogassa. Szóval ő ebbe a vagyis a sztár életében nem fog úgy részt venni, nagyon, csak ő támogassa ebbe is, és minden ilyen egyéb dolgába. A YouTube csatornája is lesz, abba is igazából, vagyis lesz ilyen videói. Szóval ugye filmekben is majd hívják játszani, meg ilyen sorozatokban Narashomát.
elején még úgy azt mondja, hogy oké, meg minden, de később, mivel ugye sok lesz neki az világegyetem irányítása, vagyis a királysága, a alvilág irányítása és a világegyetem irányítása, úgy ezt így nem foglalkozik vele, ő inkább majd a dalokat ír sokat, inkább majd ilyen mesedalokat, vagy anime dalokat, és ilyen filmdalokat fog írni, akkor úgy mondom, de ő a filmezésen nem igazán fog vele foglalkozni. Inkább modellkedéssel fog még, meg ilyen különféle interjúkon vesz részt a zene tagokkal, meg ilyen mi az Running Man, vagy mi a neve, ilyen vicces izékbe. Szóval meg így ilyen ölési vágyait, vagyis az ilyen harcos idéit, azt tudja, mivel Noramárottan inkább ilyen nyugdíj életet él, és a zenével foglalkozik, szóval ilyen harcol, de nem annyira, mint régen. Szóval ott a csatatéren éli ki magát, vagy hogy mondjam, az ilyen rossz énje, vagyis a negatív énje, meg ilyesmi. Ilyen, meg a pagrációba. Szóval Narashoma az úgy. És a királysága az nagyon kiépített, mert mindenhol van egy embere, egy ilyen másodlagos embere, de ő a fő boss, akkor úgy mondom. Sesshomaru lesz a király, szóval ő lesz a harmadik boss, nem, második boss, és a gyerekeik lesznek a harmadik boss. Szóval ilyen királysága lesz, de arra lesz mindig a fő királynő. Szóval Sesshomarut el fogják fogadni így a világ, és az ő világában a nép, vagyis az ő királyságában a nép és az alvilágban is, és amiket ő irányít, szóval királyuknak, de mindig Nara lesz az első király. Szóval ott is nagyon szeretni fogja a nép a második királyt, így mondanám, Sesshomarut, és a gyerekeit is. Védik és szeretik őket minden áron. Szóval igazából Narashoma az úgy, mondtam, az úgy ezekkel fog foglalkozni, és Sesshomaruval lesz sokat. Itten már. Szóval mikor már ezek a bajos dolgok és az ilyen dolgai lezáródnak vagy zavarodnak, akkor már Sesshomaruval lesz. Szóval igen, az elején, mikor visszatér, akkor még lesznek gondok Narával, ugye mondtam, hogy eltűnedezik, ő iszik, meg ilyen csúnya dolgokat csinál, szóval vágdossa magát, meg ilyesmi, ezek megmaradnak sokáig, de Sesshomaru, mivel szereti és védi és támogassa és a mindenek is, szóval többször is elvenné feleségül, és el is fogja venni többször feleségül, szóval megtalálja Sesshomaru, akit keresse a lelki társát örök életre Narashomába, és Narashoma és Sesshomaruba, szóval ő jóba, rosszba, halálba, mindenben együtt maradnak. Szóval igazából szóval Sesshomaru ugye erősen megszidja ezekért, amit csinál, hogy szokjon le lóra gyorsan, mert ugye ezt ott is csinálta náluk, mikor ott lakott a családdal, Narashoma ezeket a rossz dolgait, vagy az ilyen rossz életét, de nem annyira mutatta ki nekik, vagyis hogy
hogy ilyen lelki nagyon bajai vannak. Ezt inkább majd, mikor Sasamaruval újra egyesülnek, vagy együtt lesznek, akkor fogja így megint így előjönni, mikor vagy ott van a modern világban Sasamaru, vagy az ő világába, vagyis Japánba. Ezek akkor fognak előjönni. Szóval Sasamaru úgy erről le fogja szoktatni, mert megszívja és nem engedi neki, hogy ezt csinálja, hogy tönkretegye magát. Szóval Nara ugye egy méregzsák, szóval elején lesznek is konfliktusok, de nem ilyen nagyon nagy konfliktusok, hogy egymást ütik, verik és ilyesmi. Szóval Nara mérges lesz, de gyorsan megbékél, mert Sasamaru nem fog haragudni, meg igaza van, hogy mikor már itt van egy ilyen ember mellette, aki imádja és szereti és védése mindene, akkor miért csinálja? Akkor már van miért és kiért élnie. Szóval valami csodás szerelem fog létrejönni köztük, ami örökké tart Sasamaru és Narashoma közt. Szóval igen, szóval akkor már Narashoma így együtt is maradnak. Nara ugye, amit mondtam, hogy akkor csinálja ugyanígy dolgait a királyságába, a sztáréletben, meg a alvilágba, szóval meg a Japánba is, szóval több helyen kell neki hogy mondjam, stabil lábon állnia, és Sasamaru-tól ugye nem fog segítséget kérni, szóval a Sasamaru is lássa, hogy már túl sok neki itt a dolog, vagyis sok a dolog, és ez a izéjére megy, a lelkére és a testjére, szóval Sasamaru ugye sokat fog segíteni neki, szóval megtanulja Narashoma azt, hogy kérjen segítséget, és nem maga próbálja mindent elintézni. Szóval, hogy nem merjen, hogy merjen segítséget kérni mástól, és ne legyen önfejű annyira, mert Sasamaru nagyon sokat fog segíteni ugye neki. Szóval amit Nara nem tud megcsinálni, vagy már túl sok, és ugye Narashoma az ilyen forgalmas életet él, szóval ide-oda mennie kell, akkor Sasamaru segít neki megcsinálni az ilyen dolgait, de ő a királyság, mondom a királyság és az alvilági dolgokban vesz inkább részt. Szóval az ilyen sztár életében azt Nara intéző, csak támogassa így kívülről, vagy hogy mondjam. Szóval Narashomával sokat is fognak együtt táncolgatni, amikor ott lakik nála, Sasamaru-nál, és amikor itt-ott vannak, meg énekelgetni, meg hangszeren játszani. Szóval ilyen nagyon romantikus életet fognak élni. És sokat is romantikáznak, mert Naránál ugye mondtam, hogy megjelennek az ilyen különféle ünnepek. Az ilyen lámpás ünnepek, akkor a szakura ünnep, meg az ilyesmiket, szóval ilyen szakurafa alatt elmennek romantikázni esténként, akkor lámpás, akkor így a mezőre, vagyis az ilyen pusztára, vagy ilyesmikre, akkor kimennek oda is romantikázni, akkor oszanoznak sokat. Szóval ilyen szenvedélyes szerelmük van, szóval soha nem unatkoznak egymás mellett, és nem is fognak, szóval ez egy örökké kitartó szerelem lesz. És ugye Rinnel, ugye amikor majd mondtam, hogy együtt vannak, szóval Rin, vagyis még arra visszatérnék, hogy Nara ugye rejtve fog ott is maradni a
vagyis az élet ott is rajta fog maradni, szóval a ilyen rangói meg az ilyesmi emberkék, azok nem fogják, vagyis ők nem engedik bele így a privát életükbe Sasamaruval a életbe, vagy az életükbe, mert nem szeretné Narashoma, hogy örökkén a kastélyba és a mindegy kamarák lógjanak az arcukba. Szóval ő annyit oszt meg a rangokkal, hogy itt volt, de képekben, hogy itt van, valami megy kirándulni vele, vagy ilyesmi. Itt van, el van, jól van, és ennyi kb. Szóval ugye a magánéleti dolgait így nem fogja kitakarni a közönségnek. Szóval képeket látnak inkább az életéből, hogy ő el van, jól van. Ugye azért mondom, hogy ugye Narashomának már lesz egy ilyen még olyan messzebb, egy ilyen nagy város, mint Pest, egy ilyen központi város a tartományban, ami ottan ilyen fontos város, vagyis fontos szerepe van, szóval így a gazdaságban, meg az ilyesmiben, szóval Narashoma is onnét kéri az ilyen terményeket, vagyis a búzát, meg az ilyesmi kaját, meg akkor a fegyvergyártáshoz a dolgokat, meg ilyen fontos szerepe vannak a városnak. Szóval, de Narashománál is vannak ilyen rámenes standok, akkor ilyen bolt, meg ilyen kisebb dolgok. Szóval ilyen alapvető dolgok, amik kell a kisvárosnak, vagy királyságnak, inkább kis királyságnak. Szóval de a nagyvárosból hozzák az ilyen nagyon fontos dolgokat be, vagy hozzák be. Szóval ugye Narashoma ugye a többi királyságba is jár, az ő földjén, meglátogassa őket. Ugye náluk is az a szokás, hogy ha valaki látogatóba megy a másikhoz, akkor visz neki ajándékot, meg ilyesmi, és azt így viszonyozza is a másik. Szóval a Narashoma ott a lények, vagy mik ezek a tartományfőnökök, akkor úgy mondom, nem fognak lázadni meg semmi, mert az a nagyon jól működő királyság lesz, és Narashomát pont azért fogják szeretni, mert okos, mert mindig jól megoldja az ilyen problémákat. Szóval ő nagyon jó királynő, szóval nagyon jó harmonikus birodalom lesz nekik, vagy neki. Jó működő birodalom lesz, szóval ő egy szuper királynő lesz. És azok is, akik ugye akik másodlagosan vezetik így vagyis másodlagosan vezetik az ő nevébe a királyságot és a alvilágot, meg az ilyesmit. Szóval azért mondom, hogy a nagyon kiépített rendszere lesz Narashomának. És ugye mondtam, hogy nagyon jó harmónia lesz a zenekar közt is, imádni fogják egymást, azok se hagyják el, örökre vele maradnak, ameddig Nara zenélni fog. Mondtam, meg nem hal, meg ilyesmi, de Narashoma ugye nem fog meghalni, meg semmi, szóval örökké él. Akkor ugye mondtam, hogy a producerével is nagyon jó meg lesznek, szóval mindent átbeszélnek, ott a zenéről van szó. Akkor ugye mondtam, hogy mivel Narának ilyen zavaros élete lesz, hogy Sasamaru ugye nem bír akkor is így szenvedélyes életet él Sasamaruval. Előtte, mikor elmegy el kell mennie ugye a saját bolygójára vissza. De mondtam, hogy ilyen szexuális életet az majd amikor visszajön Nara, akkor fogják így elkezdeni, vagyis
folytatni inkább, vagy csinálni. Szóval akkor élnek ilyen szexuális életet, szóval Sasha Marunak Narasoma mellett nem lesz semmiben hiánya, és fordítva is igaz, szóval nem lesz itt kifogás semmibe nekik. Szóval Narasoma abba is nem csinálta senkivel, ne úgy értsétek ezt a szexuális életet, hogy ő élete során sok pasival lefeküdt, nem, csak ő ugye tanulta ezt is iskolában, meg a könyvekből is, az ilyeneket, és ugye Sasha Maru lesz az első, akivel lefekszik, úgymondban, hogy elveszti a szüzességét. Szóval Sasha Maru még az ilyen szex terén is nem fog hiányt szenvedni, mert Narasoma az ilyen mindig valami újat nyújt neki. Szóval ebbe se unatkozik. Igen, ugye Narasoma megismerkedik ott a japánféle ruhákkal, akkor Sasha Maru a modernféle ruhákkal, amit csináltok, ilyen fan képeket, szóval ilyen ruhákkal, amiket Tiki csináltuk a modern Sasha Maruról. Szóval igen, és a kardok, amit mondani akartam még, a kardok, a Tenseiga, és lesz az a másik, Bakusaiga, ugye? És Naranak a kardja, Fumesun, abban úgy összekapcsolódnak azok a kardok, hogy tudnak beszélni, vagy én nem tudom, így nagyon egymásra találnak, ilyen nagyon szoros kapcsolat lesz. Szóval azok a kardok is egymás nélkül nem fognak tudni élni. Szóval azért mondom, hogy csak Sasha Maru veheti azt a kardot a kezébe, senki más. És ez fordítva is a Tesseigát is. Csak Narasoma veheti a kezébe, senki más. Szóval a kardok is így nagyon össze lesz kapcsolódva, nem csak ők egymással. Ugyan Narasomának ugye visszatérve a szexi életbe, vagy a szex jellegű életébe, ottan nem használnak, tudja, vagyis Sasha Maru igen, az obszert azt megtanulja, vagyis tudja, hogy mire való, de nem fognak használni, mert Narasomának olyan szervezete van, hogyha nem akar gyereket, akkor nem csinálnak gyereket, szóval elkezd ilyen tisztító folyamat végbe menni. Szóval igazából, hogy mondjam szépen, szóval így tisztítsa magát, szóval neki nem kell ilyen fogamlásgátló, meg ilyen gumi, meg ilyesmi, mert Nara nem lesz terhes, ha nem akar, szóval olyan szervezete van, hogy ha ő nem akar gyereket, akkor nem lesz. Szóval ilyen tisztító kúra, vagy ilyen az anagcserére ilyeneket folytat le. Szóval majd lesz gyerekük, de már mikor Nara is úgy érzi, hogy stabil az élete, és nem lesznek gondok. Szóval, igen. Ezt úgy értettem, hogy már néztétek az előző videót, és Narasoma, és már kurva hosszú lesz ez a videó, és bocsánat. És Narasoma, ugye Rinnel majd találkozni fog, vagyis akkor már együtt vannak jó sok, szóval Sasha Maruval jó sokáig együtt vannak, végtelenségig, ahogy mondtam, kitartanak egymás mellett. Szóval igazából nem öregednek meg, de együtt fognak megöregedni Sasha Maruval. De nem öregednek meg, de mivel nem öregszik semmelyik. És Sasha Maru ugye, hogyha lefekszik Narasomával elsőnek, szóval Narasoma ad át neki energiát,
Sasamarunak, szóval ő is halhatatlan lesz, Sasamaru, és ilyen pár képességet ad át, de Sasamaru simán le tudja nyomni Narashoma, és bárkit, de Narashoma nem fogja bántani Sasamarut, és nem fogja kihasználni ezeket a dolgokat, mivel nagyon hűséges, és nem bántaná soha semmi pénzért Sasamarut, és ez fordítva is igaz. Szóval nagyon tisztelik egymást, és őszinték egymást, és megbíznak egymásba. Tudjátok, ilyen nagyon jó kapcsolat lett, vagyis ilyen nagyon jó szerelmi. Ami a szerelemhez jó dolog kapcsolódik, az hozzájuk is kapcsolódik, vagyis nagyon jó szerelem lesz. Szóval... Mit akartam mondani? Szóval azt akartam mondani, hogy ja igen, hogy Rinnel találkozni fog Sasamaru, de ja, és erre vissza akartam tenni oda még oda az Inuyashás izéhez, hogy Kogával is találkozni fog Narashoma párszor, mikor még Sasamaruval is találkoznak, vagy összetalálkozik Koga, akkor is, de ugye az akkor fog történni, mikor Inuyashával van, vagyis az Inuyasha csapattal, mert meg szokta látogatni Inuyashát néhanta, ugye, meg a csapatot, de mondom, a legtöbb Sasamaruval lesz. Szóval Koga megpróbálja bepalizni egyszer Narashomát, mint Kagome szokta, de Narashoma gyorsan lepattintja őt is, szóval nem jár szerencsével, szóval Koga lássa, hogy megint nem érdemes vele kezdeni, vagy nem az ő egyensúlya, vagy hogy mondjam. Szóval nem próbálkozik meg, inkább Kagomét fűzi továbbra. Ő könnyebben bevehető. Szóval aki meg tudta hódítani Narashomát, az csak Sasamaru, senki más. És Narashoma nem is akar más, szóval ott letette a horgát Sasamarunál. Szóval igen, találkozik Rinnel, azt mondtam, ugyanígy, hogy megtámadják a farkasok, bla bla bla, értitek? De már akkor Sasamaru és Narashoma már sok évig együtt vannak. Még mikor összeházasodnak Narashomával Sasamaru, akkor Sasamaru itt hordja a nyakába a jegygyűrűt, mert az egy nagyon fontos tárgy neki, mert nagyon szép emlékeket hordoz magába. Narashoma is a holdas nyaklánc mellett fogja hordani a jegygyűrűjét, úgy mondván, mert azt a nyakláncot soha nem veszi le és egyebek. Mert ugye a kezén nem szereti hordani semmelyik a gyűrűt, mert ugye eltörik harcba, meg bármi történhet vele, inkább itt a nyakba hordák mind a ketten. Mert Narashoma ugye belül, a nyaklánc belül, hogy kinyissa, mert azt a nyakláncot ki lehet nyitni. Van egy közös képük Sasamaruval, és hát úgy a fontos emberekről van még kép benne, vagy hogy mondjam, egy ilyen csoportos kép. Szóval az a nyaklánc sok jó emléket őriz. Szóval az a nyaklánc már nagyon el is kopott, meg régies lesz. Mivel és Sasamaru fog majd neki egy új ilyen nyakláncot beszerezni, vagy venni, vagy kérni, hogy csináljon ott neki egy kovács. Szóval igazából Sasamaru még egy ilyen fekete bundát is fog neki csináltatni, vagy varratni. Szóval mindent meg fog kapni Nara, amit szeretne, vagy kinéz, de nem vágyik rá, csak ugye vágyik, vagyis Sasamaru már annyira ismeri, hogyha valami ránézés kell neki, akkor
Sasamaru az úgy megveszi neki ott a... Na értitek, hogyha akarja nem is, de Nara az soha nem, hogy mondjam, telhetetlen, szóval ő meg van elégedve, amit kap, és kap az élettől. Szóval Sasamaru sok boldogságot okoz neki. És ugye ezáltal, hogy Sasamaru nagyon szereti és támogatja és védi, és minden, ezáltal Narashoma meg is fog gyógyulni. Szóval már soha többet nem fog az a csúnya, kegyetlen Nara lenni, aki volt régen. Szóval ennek hatására, hogy Narával szeretik és foglalkoznak, és beszélgetnek vele, meg ilyesmi, meg fog gyógyulni. Úgymondva. És úgy visszatérve ugye már Rinhez, hogy találkozni fog ugyanígy vele a farkasokkal. És ugye, de mivel találkozik Rinnel, ugyanígy fog menni a történet, hogy Rin az végig fogja kísérni a Sasamaru útját, de Sasamaru akkor se lesz bele szerelmes. De ez a jó kapcsolat meg fog maradni köztük, de Sasamaru nem lesz szerelmes Rinbe, mert Narashoma mellett kötelezi el magát, meg nem vágyik már semmire, vagy semmi nőre Sasamaru. És mindjárt le fog merülni a telefonom. Szóval hiába lesz ott Rin, és tanulni fog Nara is sokat tőle, meg Sasamaru is. Szóval igazából igen, Narának is végig kíséri az életét így, hogy Sasamarunak is, Rin, mert ugye sokat fog lógni Sasamaruval Nara. Szóval még Narashoma úgy fog tekinteni Rinre, mint a ilyen anya-lánya kapcsolat lesz, ilyen nagyon jó anya-lánya kapcsolat, mikor nem is a lánya, de ilyen nagyon jó anya-lánya kapcsolat lesz közöttük. Szóval szeretni fogja nagyon Rint ő is. Szóval majdnem olyan, mintha közös gyerekük lenne Sasamaruval. Mert igazából végig fogja kísérni ugyanígy a útjukat Rin, de nem lesz akkor se Rin és Sasamaru közszerelem. Szóval ugyanígy fog zárulni, ugyanúgy történik minden az animében, csak ennyi változik. Szóval ugyanígy majd a Kálda anyóhoz fogja küldeni úgy Rint, majd letenni, meg Kalkuval is találkozik, ugye ugyanígy Narashoma, de Kuhakuval is jó el lesznek, szóval Sango tudja, hogy te lássa, hogy Sasamaru csapatban van Kalku, akkor tudja, hogy Narashoma mellett igazából nem lesz baja, ugyanúgy, mint Rinnek. Szóval vigyázz rájuk, vagyis Narashoma, meg Rin, ugye Yakannál is el lesz, meg Ahunnal is Narashoma, mert Narashoma imádja az állatokat, neki is van egy cutatni. És ugye Narashoma, amikor az alvilágba, még visszatérek arra, hogy Narashoma ugye az élő halottban lesz, vagyis feléledés a élő halottaknál lesz ott egy pár évet. Igazából, vagy nem, mikor elmegy Sasamaru-tól Narashoma és visszamegy ugye oda a földjére, vagy a bolygóhoz és a alvilágba, szóval ott fog megint lenni, meg ugye csavarog, akkor lesz neki egy csontsárkánya és egy lávasárkánya, aki egy nagyon hűséges társai lesznek és jó hasznát fogja venni. A csontsárkány ugye az már előző bolygójáról lesz a hűtársa. A lávasárkányt olyan, mint a Bobba, azt majd ő fogja feléleszteni, mert akkor már lesz ilyen élesztő képesség, hogy mindenkit és mindent fel tud éleszteni. Akkor már a szabályok nem fognak rá vonatkozni, az ilyen mindenféle szabályok. Szóval ő a
határain túl fog menni, akkor úgy mondom, és a határokon. Szóval még Inu Tashinót is fel fogja éleszteni, de ugye ő már nem fog találkozni, vagyis még Sasamaruval így tartsák, és látni fogja, így találkozni fog vele. Szóval Inu Tashinó, mikor meghal, és az ugye ő világ, vagyis az alvilágba fog kerülni Inu Tashinó is, akkor ugye Nara fel is fogja éleszteni pár idővel eltelve, vagy így. Igazából inkább 1-2 év megint így eltelik, és fel fogja éleszteni. Inu Tashinót ugyanilyen ember lesz, mint volt, de ugye ugyanígy mikor csata van, vagyis a világhódítás kárdaiban, a végén mikor megjelenik ki szellemként, akkor szellemként fog megjelenni, szóval az élővilágban már ő nem jöhet, vagy így jöhet, de nem sokáig lehet, mivel ő már meghalt, és ugye rá vonatkoznak az ilyen szabályok, hogy élő nem igazán, vagyis halott nem igazán. Hát mindegy, értitek, hogy inkább ő is ott Narana az alvilágban el lesz Izajóival, mert ugye Izajó is meghal, és Izajót nem fogja feléleszteni Nara, hanem ő szellemként fog találkozni, vagyis ilyen úgy értitek, és szellemként fognak találkozni Izajóival, úrja Inu Tashinó, meg Izé, szóval ő az, meg még az orvossal nagyon el lesz neki Inu Tashinó, a Narának az orvosával, szóval Inu Tashinó úrja így ember lesz, vagyis élő, de így ő nem fog, ő az alvilágba fog lenni Narashomával, vagyis azt fogja élni tovább az életét. Nagyon néha, amikor Sashamarut leviszi az alvilágba, Narashoma, és a modern világba, akkor ugye Inu Tashinóval találkoznak, mert meglátogassa Narát, ugyanígy meg feljön hozzá, meg az alvilágba is, úgy meg... Szóval ilyen touch partikat, vagy hogy mondjam, így tart Inu Tashinó és Sasamaru Narashoma, bocsánat, megkeverem. Szóval ő tovább fog élni az alvilágba, Inu Tashinó, Izajóival. Már Izajói az ugye... Hát most az nem tudom, hogy a mennybe vagy az alvilágba fog kerülni, mert nem tudom, hogy milyen bűnei lesznek. Azt tudja, hogy Inu Tashinó az alvilágba. Szóval, igen. Szóval... Itt tartottam, hogy el lesz minden szereplővel, és ugye végigkíséri a szereplőknek az életét Narashoma, de legfőképp Sasamarunak, szóval mondom, hogy nagyon elválaszthatatlanok lesznek, és örökké együtt maradnak, szóval mondom, hogy Sasamaru soha nem unatkozik vele, mindenben együtt vannak, jóban, rosszban, szóval nagyon különleges szerelmük van. Szóval igen, Rinnál ez lesz, hogy ugyanígy megy a történet, de nem lesz szerelmes Sasamaru benne, hanem ilyen jó kapcsolat megmarad. Mert nem fog vágyani rá, mert Narashoma is ugyanígy felnéz, ártatlan, és gyerek tud lenni. Szóval amit mondtam, hogy amit keres Rinbe, az meg lesz Narashomába is, ugyanúgy, meg a többi csajba is. Szóval igazából nagyon sok, már szerintem nagyon, mikor már itt tart, hogy mostani történet, hogy Sasamaru-nak gyerekei lennének a Rintől, vagyis a Setsuna meg a Toba, vagy hogy hívják, akkor már Narashomának is és Sasamarunak is gyerekei lesznek. Ugyanígy 2 gyereke lesz. És ugyanígy egy fiú és egy lány lesz.
Szóval már, amikor itt tart a történet, már Narasómának is, és Sasamarunak is gyereke van, szóval még kicsit sokkal előbb is gyerekük van, mint ami itt lesz. Szóval itten igazából Nara és Sasamaru, itten már úgy a háttérbe vonulnak, mikor már jön ez az új anime vagy micsoda. Szóval ők nem tevékenykednek, vagyis nem ők lesznek a főszereplők, és nem tevékenykednek ennyire. Szóval itt a gyerekeknek lesz ugyanígy a főszerep. A gyerekek is örökölni fogják az anyjuknak a halhatatlanságát, meg az ilyesmi erőit, meg Sasamarunak is. Szóval ők teljes démonok lesznek igazából. És ugyanígy Kagomének és mindenkinek lesz gyereke. Mirukónak, Sangónak és Kagomének, Inuyasának, szóval így mindenkinek már lesz egy gyereke, ugyanígy amikor nekem itt jár a történet itten. Szóval igazából itt igazából ennyi lenne a történet, hogy már itt még nem találtam ki, hogy ezek hogy fognak találkozni a gyerekek itten az én történetemben, a Inuyasha gyerekeivel, vagy gyerekével. De itt is a kalanduk együtt fog folytatódni a 3 gyereknek. És ugye ugyanígy látogassa Sasamaru Rint, még ha ott hagyja Káda Anónál is, de akkor se lesz szerelem köztük. Szóval... Mit akartam mondani? Szóval... Szóval igazából... Igazából ők már így a Junger korukat élik Sasamaruval, vagy hogy mondjam. Szóval itt a gyerekeknek van a főszerepe. Szóval itten... És elfelejtettem. De... Ja igen, hogy ezt akartam még mondani, hogy ugye meg fog szűnni az átjáró majd a végén, az anime végén ugye Kagomének, amikor majd a Kanshun Hen évad lesz, vagy micsoda. És Narashoma ugye, mivel tud a világok között járkálni, ahogy akar, vagyis az ő világja fog találkozni, akkor az alvilág, akkor Japán, meg a Kagoma világja az itt találkozni fognak valahogy. Szóval igazából úgy járkál Narashoma ott a Kagoma világába is, ahogy akar. Szóval Kagoma sokszor is meg fogja kérni Narashomát, hogy vigye el a családához meglátogatni, hogy lássa a családját, az anyját, a nagybátyját, a Szotát és a többi ilyen barátját, meg ilyesmi. Szóval ugyanígy akkor mehet haza a Kagoma, amikor akar, csak ugye Narashoma által, vagyis őt kell megkérni, ott haza akar menni, mivel már nem lesz átjáró, vagy hogy mondjam. És ezt így bárkivel meg tudja csinálni, hogy oda szállítsa, ahova akarja. Ugye a gyerekekhez még visszatérve, ugye a fiú az a Narának a személyiségét fogja örökölni, és ő nagyon, nagyon anyás is. És a lány az a apjuk személyiségét fogja örökölni, vagyis Sasamarunak a személyiségét és az erejét jobban. A fiú az meg Narashomáét, de ilyen vegyes lesz, ugye, vegyes összetételűek lesznek. Szóval nagyon jó családi kapcsolat lesz, szóval imádják a gyerekek az anyjukat és az apjukat. Szóval még mikor Narashoma ugye sok dologra kell ügyelnie és figyelnie és toppon lennie, szóval legtöbbet az apjukkal lesz
lesznek a gyerekek, mert Narasoma ugye sztárkodik, meg ilyesmi. Narasoma is ott lesz, vagyis ott van, sokat ott van a gyerekekkel, de mégis a legtöbbet az apjukkal lesz, de akkor is nagyon jó családi kapcsolat van közöttük. Szóval imádják az apjukat és a anyukat a gyerekek. Szóval ez örökkén is így lesz. Szóval a gyerekek is megtanulnak ilyesmi dolgokat, hogy elfogadni egymást, türelmesség, szeretet, akkor tudjátok, az ilyen dolgokat, az ilyen szeretett dolgokat, hogy amiért Narát is szeretik, és imádja Sasamaru is, és a többi ilyen emberke is, mert ő Legenda, szóval már ő Batarán karakter lesz lassan. Szóval ezeket a személyiség jellemzőket ugyanúgy megtanulják a gyerekek is, és őket is nagyon fogják szeretni a királyságban, az alvilágban, és az Inuyasha világában is, és a Inuyashának a gyerekei is, vagy gyereke, és a Sangónak a gyerekei is, szóval, és Rin is, szóval mindenki szeretni fogja azokat is, mert olyan jó nevelést kapnak az anyjuktól, meg az apjuktól, hogy csoda gyerekek lesznek. Szóval mit akartam mondani? Szóval igazából és elfelejtettem. Szóval, na mindegy, értitek, szóval nem tudom, mit akartam mondani, mert lehet, hogy felírom, mi eszembe jutott. Szóval én így képzeltem el ezt az animét, vagyis az én történetem Nara és Sasamaruról, a sztoria, és ezért nem tartom ezt az új animét, vagy miét, vagyis szériát, vagy filmet, vagy nem tudom mi lesz még belőle, ami jön, optimálisnak és jónak. Szóval nem, ezt a történetet azért nem tudok azonosulni, mert én ezt már ugyanígy kitaláltam a démon hercegnőt, vagyis a fél démon hercegnőt. És igen, és ott a Narát el fogjátok venni Sasamarutól és Sasamarut Narától, mert már volt olyan álmom, hogy Sasamaru a saját szerelme, aki nem tudjuk, hogy ki lesz, de Rin vagy az a másik csaj, idegen csaj. És Nara nem osztozkodik Sasamarun, és Sasamaru se Narán, szóval semmi pénzért nem osztozkodnak egymáson, vagyis így értitek, senkivel egymáson. Nara az a első lesz Sasamarunak mindig, vagyis az első helyen lesz. És Narának is Sasamaru mindig az első helyen lesz. Szóval nem lesz senki második. Szóval igen, azt akartam mondani, hogy igen, szóval az álomra akartam visszatérni, hogy az a csaj az álmomban, aki lesz a felesége, az meg is ölte Sasamarut.
és Nara nem ölné meg Sasamarut semmiért is, semmi pénzért és semmiért, és ez fordítva is igaz. Már Nara ugye az erősebb Sasamarunál is, szóval le tudja győzni Sasamarut, ha akarja, de nem fogja legyőzni, mert szereti és imádja, szóval neki a mindene Sasamaru, és fordítva is igaz. Szóval igen, az a nő megölte az álmomba Sasamarut, a felesége, vagy aki terveztek neki a készítők. És ugye, szóval ha megölitek Sasamarut, akkor végül is az alvilágba külditek Narasolmához, ami jó is, meg nem is jó. De értitek, szóval valami jó is van benne, de igen. Szóval meg még ugye meg még ugye volt olyan álmom is, mikor Sasamaru úgy ölelte Narasolmát, hogy nem akarta elengedni. Szóval éreztem így a szorítását, vagy hogy mondjam. Szóval olyan szenvedélyes szerelmük van, meg olyan csókcsatákat hívnak, hogy szinte megeszik egymást majdnem. Szóval olyan jól tud csókolni Nara és Sasamaru is. Szóval egymást szét szokták csókolgatni. Nara vagyis Sasamaru szereti is megharapni a száját, meg ugye a fülét piszkálni. Meg így a nyakát, mert Nara az, vagyis Sasamaru mindig a nyakánál tudja beindítani Narát, hogy a csókolgassa. Hogyha ők... Na, értek mit akarnak csinálni. Szóval... Igen, szóval volt ilyen állam is, mikor nagyon szorított Sasamaru, és megmondta neki, hogy bármi lesz, vagy előjön az anime, vagy ez a folytatás, akkor is Narasolma mellett kitart, és nem fogja elengedni. Szóval ezt így megmondta Karec neki. És ugye volt olyan állam is, mikor ugye aktus volt, akkor úgy gondolom, és Sasamaru mondta, hogy a két gyerek közé még jöhet egy harmadik gyerek is, szóval ő még harmadik gyereket is akar Narasolmától már. Vagy egy foci csapatot. Vagyis így mondta, hogy jöhet a harmadik gyerek, meg a foci csapat. Szóval... Igen, szóval Narasolmát annyira szereti, hogy az valami hihetetlen. Szóval... Egymás nélkül megbolondulnak és nem élnek, szóval Narasolma védelmezi nagyon Sasamarut, és Sasamaru is Narát. Szóval vagyis úgy a kútba ugranának egymásé, vagy hogy mondjam. Szóval olyan hihetetlen szerelem van köztük, hogy fú. És Nara olyan különleges személyiség, hogy fú, vagyis nem tudok szavakat mondani rá. Szóval, meg ami... Szóval... Most már értitek, hogy miért nem akarom ezt a történetet, és miért szeretik a emberek, és miért az én kedvenc karakterem, és egyebek. Szóval... Narasolma nem semmi karakter, és azért mondom, hogy nincsen hozzáfogható. Szóval Sasamaru is ezért imádja, mert nincsen hozzáfogható nőszemély, és ezért is imádja nagyon, mert tényleg nincsen hozzáfogható nőszemély. Az álmokban is olyan álmok vannak, mikor én vagyok a néző, és ők a szereplők, vagyis ugyanígy leforog a könyv, mint az animébe,
hogy csak úgy nézek ki a fejemből, hogy hú, azt a kurva. Az igen. Szóval hát szerintem mindent elmondtam Narasomáról, amit létezik, és bocsánat, hogy nagyon hosszú lett a videó. És ha valami még eszembe jut, akkor már felírom. És köszönöm, hogy megnéztetek és meghallgattátok a történetemet. Én így képzelem el a folytatást az Inuyasához, és szerintem ez lenne a méltó, mi minden ilyen fasságot csinálnak, mondjuk úgy. Mert Nara, ami most van téma, amit be akarnak mutatni az új szériába, Rinnel, vagyis Sasamaru és Rin karakterével, ez a öblítés meg az ilyesmi, a gyerekbántalmazás meg az ilyesmi, ilyen gyerekkedetlenségek, ezt a Nara is meg tudja mutatni, mert ugye ő az ilyen, mondom, hogy nagyon szar élete volt, szóval még ilyeneket is látott, hogy gyereket bántottak, molesztáltak, öltek meg, és ilyen nagyon csúnya dolgokat is látott ugye az élete során. Azért mondom, hogy neki nagyon kemény élete lesz Narasomának, szóval az ilyen nagyon rossz dolgokat is be lehet mutatni Narasomával. Szóval ő lenne Narasoma, és ez lenne az én történetem. És mondtam, hogy ez lenne az optimális vég, vagyis kifejlett. Én úgy gondolom. Ha ti is úgy gondoljátok, akkor köszönöm, hogy egyetértetek velem és megnézzetek a videót, és remélem ez eljut a készítőkhöz is. És mindenkinek, vagyis az én világomban mindenkinek jó helye van, vagyis senki nem szenved. Szóval én igazából mindenkinek jót akarok, vagyis minden karakternek a jót akarom. És a történetemben is. Szóval senki nem fog szenvedni az én történetembe. Szóval szerintem, szerintem mindent elmondtam, és köszönöm, hogy meghallgatotok, és valaki egyetért velem, és aki nem ért velem egyet, ezt nem veszi magára, ahogy szoktam mondani. Szóval köszönöm, hogy megnéztetek ezt a hosszú videót, és meghallgattatok. Szóval ez lenne az én történetem, és szívesen vállom a ilyen jelentkezőket, hogy ezt a világot tovább építsük ki együtt, ezt az Inuyasha világot. Szóval várom a jelentkezőket és a munkákat, vagy hogy mondjam. Hogyha valaki mégis kedvet kapott ezt a történetet életre kelteni. Sajnos én még nem tudom, mert még nem tudok digitális rajzokat csinálni, szóval csak papíron tudom ezt nektek megmutatni. De nem sokára elkezdem a anime készítést, vagyis rajzolást, vagyis inkább ilyen tanfolyamot. Szóval akkor tudja, hogy ezt a történetet megcsinálom nektek, és megmutatom ezt, amit a készítők csak így ukába vágnak, vagyis így semmiben nézik szegény karakteremet. De mondom, Sasamarunak fogtok csalódást okozni, nem nekem. Vagyis nekem is, de inkább Sasamarunak, hogy elveszitek tőle, és a családot fogtok széttörni, hogyha ez megvalósul. Szóval egy család fog elveszni, és két nagyon szép karakter és szerelem és történet. És tényleg szerintem nem fázok többet. Mindent elmondtam, és tényleg köszönöm, hogy megnéztétek. Ha valamit kiadtam, ide felírom. Én angolul fogok írni föl a dolgokat, szóval, de nem a Google fordítóval, szóval kerestem egy másik fordítót, de ott ha valamit nem értetek,
még mindig Amaz videóba is, a reakciósokba, a Somáról és a történethez hozzá kapcsolódó dolgokhoz itten, akkor kommentbe írjátok meg, és én igazából leírom, és ti le tudjátok majd fordítani. Szóval tényleg köszönöm, hogy benéztetek, Nora voltam, és majd jövök a következő videómmal.